a Megújuló Magyarországért Alapítvány Felkészülés a jövő politikájára című rendezvényén. Én Tordai Bence vagyok, az alapítvány, amely egyébként a Párbeszéd Magyarországért pártalapítványa kuratóriumi elnöke, és kedves kötelességem, hogy üdvözöljem vendégeinket, előadóinkat, elsőként Philippe Paris, aki először van itt velünk, hogy ilyen témában meghallgatjuk a gondolatait, és hát ő már talán az utolsó a nagy alapjövedelem bőrének sorában a külföldi sztárok közül, aki itt van, hiszen a Megújuló Magyarországért Alapítvány eddigi fennállásának minden évében tartott egy konferenciát az alapjövedelemről, és 2008-nak még az elején járunk, de már is itt vagyunk, úgyhogy ez egy kiváló alkalom, hogy Philippe itt van, és a CEU tartott előadása mellett elvállalta a mi felkérésünket, és köszönjük szépen. Üdvözlök Felkészülést, aki a hazai Visadis Bálintot, és Karácsony Gergelyt. Majd sajnos el kell mennie, hogy 3 emelettel följebb egy másik konferencián, egy másik beszédet tartson, hogy aztán tovább menjen egy harmadik és egy negyedik helyszínre, ez most ilyen. És természetesen üdvözlöm Bombara Krisztát, és nagyon köszönöm, hogy elvállalta legyen a délelőttnek a házigazdája. És ha már így köszöntök mindenkit, akkor szeretném köszönteni az Alapjövedelem mozgalomnak a számos jelenlévő képviselőjét, az FNA Egyesület, a Lét munkacsoport, és hát egyébként az ügyet félig vagy meddig vagy teljesen támogató pártoknak is a képviselőit. Jó, hogy itt vagytok, és majd a beszélgetés után egy szűkebb körben folytatjuk a gondolkodást arra, hogy mit tehetünk azért a valóságban, hogy az alapjövedelem ne csak egy szép gondolat, hanem valóság legyen. De nem is húzom tovább az időt, hanem átadom Krisztának a szót, és innentől kezdve a tiétek a pályát. Hajrá, és köszönjük! Köszönöm szépen, én is szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. 2 előadásunk lesz, és utána a miniszterelnök jelöltnek el kell mennie valahol, sajnos, hogy ő már a beszélgetésen 4:45-kor nem tud részt venni, 4:45 és fél 1 között lesz egy 4 óra körülbelül, amikor tudtok kérdezni, ha megengedünk a helyeződést, és remélem, hogy kölcsönös. Akkor lehet a másik 3 résztvevővel, aki tud maradni, beszélgetni. Én is sokat szeretnék tőlük kérdezni, de nem fogom monopolizálni a mikrofon, mert azért vagyunk itt mindenben együtt, hogy kérdéseket tudjuk feltenni, és ami hozzáfűzni valók van, azt a többiek idejének tiszteletben tartásával, rövidre fogva, ezt szeretném már az elején elmondani, mondjuk el a véleményünket. És hadd kérjek itt meg mindenkit, hogy a telefonotokat kapcsoljátok ki, hogyha ezt megtanultam a színházi előadások elején, hogyha erre van most lehetőség, hogy indítsátok, hogy tegyétek airplane módra, hogy ez ne zavarjon meg senkit. Miközben ezt megteszitek, hogy be is mutatom az első előadót, röviden Bence már beszélt róla, ugye, amiről ma beszélgetünk, és szeretnénk azokkal is párbeszédbe bonyolulni, akik vagy nem ismerik egyáltalán ezt a társadalompolitikai eszközt, eszmét, amiről most szó lesz, vagy akik már ismerik, de fontos kérdései vannak az alapjövedelemmel, alapjuttatással kapcsolatban, azok most meghallgathassák azt a személyt, aki az alapjövedelem eszme egyik megalkotója, fejlesztője, az eszme történetének az egyik legmélyebb ismerője, annak társadalmi, gazdasági alapjairól és megvalósítási lehetőségeiről kevesen tudnak annyit, mint ő, úgyhogy ahogy a Bence fogalmazott, valóban ennek az eszmének az egyik nagy sztárjával van szerencsét ma találkozni. És ugye ez nem csak egy társadalompolitikai eszköz, amiről ma beszélünk, nem csak ő, hanem a többi előadó és a beszélgetés résztvevői is, hanem egy fontos eszköz, hogy Philippe Paris idézzen, a demokrácia intézményeinek a védelmére is. És ha idézem még egyszer, az alapjövedelem legfőképpen a társadalmi belső értékek felszabadítására tett kísérlet. Fogadjatok szeretettel az első előadót, Philippe Paris, átadom a szót. Köszönöm szépen! What I want to do in my few minutes of introduction is two things. One, clarify the concept, and to
answer the question, why today? Why is there such an interest for basic income today throughout the world? First then, it's important to understand that there are three basic models of social protection or of economic security. The first one, social assistance, appeared at the beginning of the 16th century. First, in a few municipalities in Flanders and in Germany. This was a form of aid, assistance to the poor, only to the poor, people whose income was low, was recognized to be low. Of course, it took into account the family situation of the person, and it was subjected to the condition of being available for work. It was only the deserving poor, the people who, if they were able-bodied, if they were able to work, they had to work. This was social assistance appearing at the beginning of the 16th century. Then you have a second model that appeared, that was implemented only from the end of the 19th century. First by Bismarck, introduced by Bismarck in Germany. This was social insurance. This was no longer public charity to the poor. This was solidarity between the workers. So workers put aside some money that pays social security contributions, and these social security contributions constituted a fund out of which people were received benefits to protect them against certain risks. So you had old age pensions, you had unemployment benefits, you had invalidity or sickness benefits, you had child benefits that were funded in this way. A fundamentally different principle. This was no longer public charity focused on the poor. It was a form of solidarity that was covering people against certain risks. And then you have a third model that is not a variety of the first two. It is radically different. You can call it a social dividend. So you have social assistance, social insurance, and social dividend. And social dividend consists in sharing among all of us members of the society our common inheritance, what we have received, the possibilities we have received from the past, from the current organization of our society, from technical progress, capital accumulation in the course of the centuries, but also the good or more or less good organization of our present society. All of this accounts for the biggest part of our income. Why was my income so much higher during my life than the people doing the same job 100 years ago, or doing the same job in Calcutta or in poorer parts of the world? Not because I worked harder, not because I was better, but simply because of all this capital accumulation, these organizations that went through now. So that leads to a basic income, an unconditional basic income. So and very important to see, you have these three models. Our current welfare states in Hungary, like all over the world, in very unequal proportions, have the first two components. A component of social assistance and a component of social insurance. Few countries, I mean, there are only two places in the world where there is a little element of the third one, which are Alaska and Macau, where you have a real but very low unconditional basic income. So you have to bear this in mind. So you have these three models. The third model, so social dividend, resembles a bit the second model because it's a real right. It's not a charity you are given in the form of a basic income, unlike the unemployment benefits or the pensions of a social insurance system. But of course, it is more like the first one because it's not restricted to the people who paid enough by way of social security contributions. But it is fundamentally different from social assistance because it is unconditional in three senses, in which social assistance is conditional.
social assistance, the modern systems of social assistance are already unconditional in some sense, in the sense that it's given in cash. People are not told what to do with the money. And it's also not restricted to the citizens of the country, but to anyone who is legally in a country, officially in a country. The existing systems of social assistance, some quite generous, France and Germany, are not restricted to citizens. But the current existing systems of social assistance remain conditional in the sense that they are restricted to the poor. Instead, the basic income is paid to everyone, rich and poor. Two, how much you receive and whether you receive anything depends on your family situation. The basic income is strictly individual. And thirdly, traditional existing social assistance systems are also conditional in the sense that you only receive it if you work or if you are available for work, available on the labor market, whereas the basic income would be completely unconditional, obligation-free in this sense. Okay. Now, why is it particularly popular today? And you could say, well, it's particularly popular because of a number of things that have happened. But these things, of course, must be a reflection of something deeper happening. And I quickly mentioned 8 recent things, just mention them without going into details that happened, and that reveal, that illustrate how amazingly popular throughout the world basic income has become, say, especially in the last 2 years. 2016, June 1916, there is a national referendum in Switzerland in favor of an unconditional basic income. It's lost by the people who propose it, about 3/4 against 1/4 of the Swiss population. The level they were proposing was extremely high, in fact, unrealistically high. It was about 2,300 euros per person and per month, 39% of the GDP per capita in Switzerland. Nevertheless, they got 1/4 of the population voting in favor of it. 1. 2, you had the decision taken by the current Finnish government, decision taken when they got into power in 2016, to organize a nationwide experiment with a limited number of people that started last year on the 1st of January and will continue until the end of this year. Created a lot of interest, not only in Finland, but throughout the world. Why does even the right of central government decide to experiment with a basic income? 3, you had the candidate for president of France, for the Socialist Party, the then ruling Socialist Party, Benoît Hamon, who comes out to everyone's surprise with his essential new proposal, an unconditional basic income in the primary of the Socialist Party. In the final round against the former Prime Minister, Manuel Valls, he wins, certainly to my surprise, and as a result, basic income becomes a central focus of attention in the presidential election. He loses badly to Emmanuel Macron in the final round, but for reasons unrelated to his proposal of a basic income. 4, the presidential candidate in Mexico, the main contender to the current free president, representing a coalition between one party that's more to the right, one more to the left, Ricardo Anaya, proposes, to my surprise again, he has a video in which he gives 10 good reasons to be in favor of a universal basic income in Mexico. 5, you have the ex-finance minister in Greece, well known far beyond Greece, Yanis Varoufakis, creates a new movement called the M21. One of its tenets is a universal basic income. 6, the 5-star movement, Beppe Grillo in Italy. One became the first party in Italy out of practically nothing a few years ago. Again, the proposal that was central, with quite a bit of confusion, was what I call a citizenship income. In some of the early presentations by Grillo, it was really a universal income. In the final proposal that was fine-tuned at the end, it became far more confused and it was more like a social assistance system. 7, Mark Zuckerberg, the founder
owner of Facebook at the commencement ceremony, so the graduation ceremony at Harvard in May last year, comes out in a speech by saying one idea that's really worth exploring is the idea of universal basic income. And finally, eighth, and a bit more egocentric as it were, just before, a couple of months before, Zuckerberg said that at Harvard, the book I wrote with a co-author under the title Basic Income, a Radical Proposal for a Free Society and a Sane Economy was published by Harvard University Press just a few hundred meters from there, and it has been immediately published also in Italian, in Spanish. It was the book launch was in Mexico just at the moment a candidate made that declaration. It was published in Chinese version, but in complex characters in Taiwan, and soon there will be a Korean version coming out in a few weeks. There will be another edition, Chinese edition in Beijing in simplified characters. There is a Brazilian edition that is going to come out at the end of this year, the French edition, not yet a Hungarian version, but maybe that will come one day. So this shows that throughout the world you have this interest. And so the question is, why? Why now? And in fact, I believe there are two fundamental reasons that were also, but in far more acute way today, the two reasons that made me come to this idea of a basic income in the early 1980s, before a number of you were born. And the two paths and the two ways to which I came to these ideas are, one was the question, how can we handle the problem of precariousness and unemployment without relying on growth? Because at the time we had a high level of unemployment in Europe, and more was expected as a result of prospective technical change, labor-saving technical change. And the standard answer from the right and from the left at the time, a bit less now, was, well, the only way to solve that problem is growth. Growth faster than productivity, that's the only way to solve it. Now, we were already thinking then about the physical limits to growth, which was after the revolt of the Club of Rome. We hadn't discovered at the time the climate change problem that only appeared later in the 1980s. And today, of course, people realize that the desirability of further material growth, certainly in the richer countries of the world, is far more problematic than was thought at the time. Moreover, some people say further growth, continuous growth, is not feasible. Larry Summers, for example, former president of Harvard, speaks about secular stagnation. We are stuck there. Even the people who find growth desirable won't have it because it's no longer feasible as it was in the past. And thirdly, we've had growth. Compared to the golden 60s, what we, Western Europe called the golden 60s, we are much richer than that. And the level of precariousness and unemployment is not, by no way better than it was at the time. And so that made people think at the time, not people like me at the time, it made people think all over the world today, well, isn't there a better way to handle that problem? And then why not give everyone a non-conditional basic income? Because what effect does it have? It means that it makes it easier for the people who work too much to work less, and thereby to free jobs for the people who now work too little, would like to work but can't find a job. So basic income is a flexible way of redistributing employment. And at the same time, it's also a systematic subsidy to low-paid jobs. But not just any kind of low-paid jobs. Not the shitty jobs, because those can be refused by people, because it's unconditional. If you do a job and you don't like it, you are badly treated by your boss, you can leave it and you are still entitled to a basic income. Whereas in the current systems of unemployment benefits or social assistance, we say, well, you are voluntarily unemployed, now you get nothing. No. And it's very crucial that this benefit and this job subsidy, if you want, is given to the worker or the potential worker, and he or she can decide which job is worth doing. As a self-employed person in a cooperative, do something, a job that is badly paid, but involve a lot of training and are very good for you, and they are worth taking, and you
you are enabled to take them because you have this basic income, which you can combine with the job, with the wage or the remuneration you get from that job. So that was the first reason that got me there, and that I think now that reason is perceived by far more people around the world, and the situation after has become clear in this respect that you won't be able to solve this problem of exclusion through further growth. We need a structural change in the way in which income distribution is organized. And the second, and I finish with that, the second reason that took me there was this. So we were then in the early 1980s, but people like me on the left thought that we absolutely needed something like mobilizing utopia, a way to anchor our hopes for a better future, not just little local repair, but something that had to be different from what was for a long time the horizon for the left, which was socialism understood as the nationalization of the means of production. This was at a time, so even though the Berlin Wall hadn't fallen and the new country hadn't changed in the way it was going to change a few years later, but the record of socialism understood in that way was not very good from the point of view of the left. In terms of freedom, it was a disaster. In terms of efficiency, it didn't live up to the initial expectations. And even in terms of equality, when you looked at it closely, it was not as brilliant as what it looked on paper. And so there was this idea that you needed to find something else that was radical enough. And so I thought that this, what was the solution to the first problem I mentioned, could also be part of the solution to the second problem. In one of the early articles in the 1980s, I presented basic income as a capitalist road to communism. It is as a road within the market economy towards a situation in which people would receive according to their needs, not only according to their contributions, and at the same time they would contribute far more than today according to their capacities, because they wouldn't contribute because they are forced through by the risk of starvation to contribute, but because they like, because they've been able to choose the sort of thing they like to do, and therefore they do well. And so you could see that, so the introduction of basic income as a radical idea in this sense. And I believe that this we need today more than ever. If you don't have this vision, this utopian vision of a better future, then you run the risk that the younger generation will be tempted by disastrous nationalist utopias, disastrous fundamentalist utopias that then reinforce each other through conflict. No, you need something really that gives hope, that realistic hope to the new generation, that to the younger generation, to say that you may have to consume less than people in our generation were hoping to be able to do, but your life will be better. Your life will be better. And of course you need many things for that, but basic income is a crucial element. You won't jump to a generous basic income just in one go, and therefore it's very important, while being able to look above the clouds, at the same time to look where you put your feet, and therefore think about concrete steps, immediate steps, as people have started doing here, including experimenting in Hungary. You need to do that. But the vision of the utopia is crucial, both to give a sense of direction and to give you the strength to go through all the obstacles you may encounter on the way. Thank you.
Karácsony Gergelyt szeretném bemutatni. 2014 ősze óta, hogy az Zugló polgármestere, jelenleg az MSZP és a Párbeszéd Magyarországért miniszterelnök jelöltje. Zugló Magyarországon az első és az egyetlen olyan hely, ahol az országban bevezették az alapjövedelmet, pontosabban fogalmazva a garantált minimum jövedelem juttatást. Fontos tudni, ez az egyetlen dolog, amit én szeretnék elmondani, és átadom a szót, hogy az zuglói modell nyomán ma már az ellenzéki pártok mindegyikének a programjában szerepel 2 olyan társadalompolitikai eszköz, amelyel Zugló már dolgozik. Az egyik a rászorultsági elvű lakhatási támogatási rendszer, és egy adósságkezelési rendszer. De hogy mi történt eddig, hogy mit ígér potenciálisan kormányon a miniszterelnök jelölt, és mi az, amit semmiféleképpen nem, potenciálisan az objektív korlátok miatt, potenciálisan a partnerek miatt, akik közül sokan itt vannak, arról beszélni a miniszterelnök jelölt úr. Köszönöm, hogy itt van. Jó napot kívánok, én is szeretettel üdvözlök mindenkit, és köszönöm, hogy így néhány héttel Magyarország sorsfordító parlamenti választási előtt újra tudunk beszélni az alapjövedelemről. Szerintem Magyarország legfontosabb kérdése az az, hogy hogyan teremthető meg Magyarországon a hiányzó társadalmi kohézió. Szerintem ez a legfontosabb kérdés. Mindig, amikor oktatásról beszélünk, egészségügyről beszélünk, szociális ellátórendszerről, demokráciáról, jogállamról, végső soron minden kérdésnek ez a gyökere, hogy hogyan lehet a magyar társadalmat egy szolidárisabb, együttműködő, a közös és hosszú távú érdekeket inkább figyelő és a közös szabályokat betartó társadalom átalakítani. Egy szó, mint 100, hogyan lesz Magyarországon erősebb a társadalmi kohézió. Tehát ez a kérdés azért is nagyon fontos, mert ha meg akarjuk érteni az elmúlt 8 év politikáját és annak a politikai értelemben sikerességét és minden más értelemben drámai hatásait, akkor is ugyanerre a kérdésre fogunk visszajukadni. Tehát, hogy hogyan sikerült Orbán Viktornak, mint kés a vajon átmenni a magyar jogállamiságon, a magyar demokrácián, megszüntetni gyakorlatilag a társadalombiztosítást és egy végtelenül igazságtalan társadalmat építeni, anélkül, hogy egyébként a magyarok olyan típusú tiltakozását váltotta volna ki, ami ezt lehetetlenítettél volna. Tehát azt gondolom, hogy ez is arról szól, hogy hogyan tud egy olyan politikus sikeres vezetője lenni az országnak, vagy legalábbis a politikai hatalmat sikeresen gyakorolni, aki egy interjúban ugye arról beszélt, hogy a magyar nép az 10 millió szabadságharcos ország, egyfajta félázsiai nép, amely képtelen az együttműködésre. És ezért a társadalmi kohéziót, persze ő nem ezt a kifejezést használta, de mégis is valamifajta egységet egy erős hatalom tud csak Magyarországon megvalósítani, és nem megy véka alá, hogy erre a hatalomnak a birtokosának neki kell lennie ahhoz, hogy ez a társadalom egyáltalán valamifajta egységet tudja mutatni. Ezért gondolom azt, hogy kell beszélnünk az alapjövedelemről, mint egy eszközről, ami megteremtheti ezt a társadalmi kohéziót Magyarországon. Amikor én meghirdettem azt a programot, amit az MSZP Párbeszéd Szövetségben lévő pártok programjainak egyfajta közös metszete, akkor ezt a programot a szociális demokrácia programjának neveztem el, és ezt nagyon fontosnak érzem, mert ez a fajta hívó szó, ez nem csak az Orbáni illiberális államra adott válasz, amelyet maga miniszterelnök nevezett így, tehát tulajdonképpen szembe helyezte a saját kormányzását a 2015-i politikai rendszerrel, amelyet teljes joggal liberális demokráciának neveztünk. Én azért beszélek az illiberális demokrácia alternatívájaként a szociális demokráciáról, mert azt gondolom, hogy éppen a magyar elmúlt évtizedek történelmi tapasztalata az, hogy jól működő liberális demokrácia az nem tud kohéziós alapok nélkül létrejönni, nem tud egy összetartó társadalom nélkül mély gyökereket ereszteni. 2010-ben a magyar választópolgárok egy része azért engedte olyan könnyen a liberális jogállamot, a liberális demokráciát, mert úgy érezte, hogy a mindennapokban nem teremti meg azokat a célokat, amelyeket a politikai rendszer elvileg szolgálni hivatott volt, nem teremtett egyenlőséget a hétköznapokban az állampolgárok között, nem teremtette meg azt az alapvető érzését mindenkinek, hogy a köztársaság polgárai azok
mindig egyenrangú polgárok, és közöttük mindenki egyformán számít. Mivel azt érezték, hogy ezek a demokratikus intézmények nem az ő szabadságukat, hanem egy tőlük kívülálló politikai világszabadságát garantálják, ezért gondolták azt, hogy lehet, hogy még hasznunkra is válik, hogyha ezeket az intézményeket valaki lerombolja, és az erőskész politikájával felemeli a leszakadó társadalmi csoportokat. Persze a tapasztalatunk az, hogy ez az erős kéz még inkább letaszította azokat a társadalmi csoportokat, akiket felemelni tudott. És ebből is látszik az, hogy az nem járható út, hogy a demokrácia oltárán feláldozzuk a jólét politikáját, ahol nincs demokrácia, ott jólét és igazságosan sem lesz. Ezzel együtt is, ha valamit másféleképpen akarunk csinálni és újra akarunk kezdeni, akkor olyan demokráciát kell létrehoznunk, amely egyszerre akarja megvalósítani a liberális jogállam minden garanciáját, és azt az összetartó társadalmat, ahol ezek az intézmények mély gyökereket tudnak verni, és ahol a választópolgárok a hétköznapi életükben is tapasztalják azt, hogy valóban egyenrangú polgárai egy köztársaság. Ezt sok mindent szerintem másféleképpen kell értelmeznünk, mint ahogy ezt értelmeztük talán 2010 előtt. És ez fontos tapasztalat, hogy nézzünk körül a világon, és nézzük meg azt, hogy milyen világ készül, és hogy erre a világra egyébként más országokban milyen ajánlatok fogalmazódnak meg. Mik azok az eszközök, amivel a társadalmi kohéziót helyre lehet állítani. Én biztos vagyok abban, hogy az alapjövedelem, ami most egyfajta forradalmi kísérletként valóban nagyon sok országban jelen van, és ugye valóban a finn kormány leginkább elkötelezett emellett, de persze ő is ugye a realitások és az utópia közös projektjeként modell kísérletben nézi azt, hogy ez valóságban hogyan működik. Én biztos vagyok abban, hogy az alapjövedelemnek nincs alternatívája hosszú távon. Sem Magyarországon, sem Európában. És biztos vagyok abban, hogy 10-20 év múlva az alapjövedelem egy realitás lesz Európa majdnem minden országában. Viszont ez egy olyan paradigmatikus változás, amit akkor érdemes meglépnünk, hogyha egészen biztosak vagyunk abban, hogy ez egy jó eszköz a társadalmi kohézió helyreállításához, és ráadásul meg tudjuk győzni azokat is, akik kétkednek ezzel kapcsolatosan. Ezért én azt gondolom, hogy az a kormány, amit én vezetek április 8-a után, hogyha ez a választópolgárok kerül felhatalmazást adnak, az okos lépésekben az utópiák és a realitások közös projektjeként fontos lépéseket fog tenni annak érdekében, hogy egy alapjövedelem filozófiát megvalósító társadalmat fölépítsünk. Ne felejtsük el, hogy Magyarországon tulajdonképpen van alapjövedelem jellegű juttatás, amit a gyerekek és az idősek kapnak, csak ennek az összege nevetségesen alacsony. Amikor arról beszélünk, hogy meg kell duplázni a családi pótlékot, akkor tulajdonképpen arról beszélünk, hogy a gyerekek esetében biztosítani kell egyfajta alapjövedelmet. Ugye a gyerekek kapcsán senkiben nem merül fel a kérdés, hogy jár nekik bizonyos értelemben az alapjövedelem, hiszen minden gyerek egyenlő, és a Magyarországon látható drámai adatok a gyerekszegénységgel kapcsolatosan az éppen abból származnak, hogy az Orbán kormány családtámogatási rendszere az tulajdonképpen ugye befogyasztotta a családi pótlékot, ami egy univerzális ellátás, és ehelyett ugye a családi adókedvezmény rendszerét vezette be, ami egy rosszul célzó rendszer, még akkor is, hogyha nem kell feltétlenül megszüntetnünk, de érdemes elgondolkodni ennek az igazságosság tételét. És ugye a gyerekek mellett ott vannak az idősek, akkor szintén van bizonyos szempontból, vagy kéne, hogy legyen bizonyos szempontból alapjövedelem, egy olyan alapnyugdíj, ami a társadalombiztosítási lábától függetlenül a nyugdíjrendszernek biztosít egyfajta fix jövedelmet. Szintén szerepel a programunkban ugye a minimál nyugdíj összegének a felemelése, és nem csak az összegnek a felemelése, hanem egy olyan nyugdíjpolitika, ami biztosítja azt, hogy minden nyugdíjas ezt a minimál nyugdíjat valóban meg is kapja. Persze a nagy kérdés, és a magyarországi összefüggésben, bár azt mondom nemzetközileg is nagyon fontos kérdés az, hogy az alapjövedelem bevezetése az hogyan viszonyul a munkaerőpiaci aktivitáshoz, és nagyon sokan, akik félnek az alapjövedelem bevezetésétől, vagy éppen ezen akarják kergelni a magyar választópolgárokat, arról beszélnek, hogy ha az emberek kapnak pénzt, akkor senki nem fog dolgozni. Ezért én azt gondolom, hogy ami az aktív kurvokat illeti, ott egyrészt kell csinálnunk a Finnországhoz hasonlóan, annál talán egy kicsit átgondoltabb, minden társadalmi csoportot érintő alapjövedelem kísérleteket. Nagyon fontos lenne megnézni például a települési szinten, azok a településeknél, hogy hogyan befolyásolja a helyi közösséget és a helyi társadalom szerkezetét az alapjövedelem bevezetése. Ezért én nagyon szeretném elérni azt, hogy a következő kormány
az vágjon bele ilyen típusú modern kísérletekbe, és a kísérlet szó alatt nyilván nem arról beszélünk, hogy magyar választópolgárokat kísérleti nyúltként használunk, hanem egy olyan alulről kezdeményezést kellene elindítani, amit akár, hiszen léteznek ilyen modern kísérletek, amelyek Európai Uniós támogatásból mennek, helyi közösségekkel közösen kialakítani ennek a modern kísérletnek a kereteit. És amit biztosan meg kell tennünk egyébként, az az uglóban már bevezetett szociális minimum vagy garantált minimáljövedelem mutatás. És meg kell néznünk azt, hogy igaz-e az a felvetés, hogy ha adunk az embereknek egy biztos jövedelmet, ha van egy minimális szociális biztonság, akkor az elveszi az emberek kedvét a munkavállalástól. Vagy éppen a fordítottja történik, ami egyébként Zuglóban bizonyos szempontból már tapasztalható. Ugyanis Zuglóban a bevezetett garantált minimáljövedelem juttatás, ami ugye arról szól, hogy akinek a jövedelme nem ér el egy minimális szinten, annak a jövedelmét kiegészítjük erre a szintre. Tehát ez nem egy alapjövedelem, hanem egy rászorultság elvet követő támogatási forma. Bár az alapjövedelem gondolatából egy gondolatot visszahoz, hogy van egy olyan jövedelem szint, ami annál senki nem süllyedhet egy adott közösségen belül. Tehát ez egy nagyon fontos közös eleme az alapjövedelem és a garantált minimáljövedelmi juttatásnak, bár a kettő egyébként nyilván nagyon-nagyon más elképzelést tartalmaz. De Zuglóban, ahol egyébként van méltányos feltétel, amit a minimáljövedelem megkapatásához kötünk, ez pont arról szól, hogy az aktív korúaknak, azok, akik munkaképesek, nekik részt kell venniük tulajdonképpen egy ilyen álláskeresési támogatási csomagban. Azért mondom, hogy egy csomagban, mert ez nagyon sok mindenből áll ez az elképzelés. A lényeg az, hogy egy aktív munkaerő rehabilitációs programban kell részt venniük, nem egy bürokratikus eljárásban, ki kell pipálni, hogy az illető elmentek közmunkára, vagy részt vette egy kötelező tanfolyam, aminek persze a legtöbb esetben semmi értelme nincs, hanem egy valóban aktív közreműködést mutat, ahol szociális munkások az ő egyéni problémáikra, az egyéni munkaerőpiaci problémáikra keresnek aktívan válaszokat. Zuglóban mi azt tapasztaltuk, hogy ez egyébként nagyon szerény összegű támogatás, az kifejezetten javította a tartós munkanélküliek motivációját az álláskereséshez, és ennek persze egy csomó finom, apró eleme van a rendszerben, hogy ez így legyen. Például az, hogy ha valaki el tud helyezkedni, akkor nem mondjuk meg tőle azonnal a támogatást, vagy az, hogy a munkajövedelmet kisebb mértékben számítjuk bele az egész háztartásra vonatkozó támogatási összegnél. De ami legfontosabb az, hogy van egy aktív támogatás azoknak az embereknek, akik állást keresnek, segítünk nekik, hogy hogyan kell viselkedni egy állásinterjún, segítünk nekik megélni egy életrajzot, adott esetben segítünk nekik abban, hogy átképezzék magukat, sőt, még egy szociális szépségszalon is működik, ami első vallásra talán időnyára hivatható kezdeményezés, de nagyon fontos abban, hogy azok a jellemzően egyébként nők, akik elmennek egy állásinterjúra hosszú év szegénység nélkülizés után, nagyon nem mindegy, hogy hogyan érzik ott magukat, hogyan tudnak benyomást kelteni. Ez is nagyon aktívan segíti az ő helyezkedésüket. Egy szóval száz, én azt gondolom, hogy az a vita, hogy egyfajta minimális támogatás, amit az aktív korú magyar állampolgárok kaphatnak, akár alapjövedelemként, akár az alapjövedelemhez hasonló garantált minimáljövedelem jutatásként, ez kihúzza őket abból a mély szegénységből, amiből nincsen egy lépésben út a munkaerőpiacra, és ha van egy jól működő szociális szolgáltatás és a támogatás mellett, akkor ez kifejezetten ösztönző a munkaerőpiacon. Tehát pont az ellenkező igaz, mint amit Kósa Lajos gondol, hogy ha magyar embereknek alapjövedelmet adunk, akkor azt el fogják inni. Ezt mondta ez a bölcs államférfi. Hanem kifejezetten arról szól, hogy a társadalmi kirekesztettségnek van egy olyan szintje, amit fel kell számolnunk ahhoz, hogy ezek az emberek, akik kirekesztettségben élnek, ők valóban reálisan felmerüljenek munkavállalóként a magyar munkaerőpiacon. Éppen ezért én azt szeretném megvalósítani április 8-a után, hogy a családi pótlék és az alapnyugdíj jelentős emelésével a nem aktív korú társadalomnál gyakorlatilag egyfajta alapjövedelmi biztonságot adjunk. És vezessük be a garantált minimáljövedelem juttatást az aktív korúak esetében, és csináljunk modern kísérletet azzal kapcsolatosan, hogyha ezt a garantált minimáljövedelem juttatást leváltanánk egy országos szinten működő alapjövedelemre, akkor az hogyan befolyásolná a munkaerőpiaci aktivitást. Én biztos vagyok abban, hogy azt fog kiderülni, hogy még javítani is fogja a munkakeresletet a munkaerőpiacon. És még egy dolgot a végére, amit főleg magyar összefüggésben nagyon fontosnak érzek, bár az alapjövedelem melletti érvek között mindig ott szerepel.
Magyarországon az elmúlt 8 évben a magyar társadalom megtapasztalhatta azt, hogy a kiszolgáltatottság az nem csak a piaccal szemben érvényesülhet, hanem az állammal szemben is. Egy önkényesen működő állam, amely válogat abban, hogy ki az érdemes és ki az érdemtelen szegény, az pont ugyanannyira növelheti a kiszolgáltatottságot, mint egy olyan piac, ami nem kellően szabályozott. Azt is látni kell, hogy az alapjövedelem, ami egy tulajdonképpen önkénymentes állami támogatási forma, az arra is alkalmas, hogy a mindenkori kormánnyal, mindenkori állammal szembeni kiszolgáltatottságát is csökkentse az állampolgároknak, hiszen egy ilyen típusú támogatás, ez függetlenül attól, hogy a polgármester mi gondol az illető segélyezetről, hiszen nem fog számítani azt, hogy az illető az mondjuk rászorult a választáson, és tudja ezt mondjuk egy fényképpel igazolni, vagy pedig sem. Egyszerűen azt gondolom, hogy az alapjövedelem a jövő, és Magyarországon is kell a Finnországhoz hasonló modellkísérleteket végeznünk, és be kell vezetnünk azokat az intézkedéseket, amelyek tulajdonképpen egy alapjövedelem jellegű jutatást jelentenek a fiatalok és a nyugdíjaskorúk esetében, de Magyarországon azt a bizonyos fájón hiányzó társadalmi kohéziót helyreállítani, és akkor lesz Magyarországon hosszú távon demokrácia és igazságos társadalom, hogyha nem félünk meglépni ezeket a bátor lépéseket. Köszönöm. Misevics Bálintot szeretnék bemutatni, aki ma már nagyon kora reggel dolgozott, mint aktivista, és egy pár percben röviden mielőtt elkezdünk mindjárt együtt beszélgetni, kérlek reagálni. Jó, nagyon szépen köszönöm a meghívást, illetve szeretettel köszöntök mindenkit. Hadd kezdjem azzal, hogy azon tudjuk, hogy természetesen felkészültában mindig megtiszteltetés együtt szerepelni. Ez különösen igaz most Hungariszra is, aki a fiatal egyetemista korom legnagyobb intellektuális hatását gyakorolta rám, azt hiszem, és ezzel kapcsolatban csak azt emelném ki, hogy a Filip korai írásai a marxizmus azon irányzatához tartoznak, ami analitikus marxizmusnak szokás hívni, és köznyelvi esetben pedig non-bullshit marxizmusnak, ami udvariasan fogalmazva egy nem mellé beszélő marxizmus jelent, és noha az utóbbi időben Van Paris már nem ebben az iskolában ír, hanem alapvetően egy liberális egalitáriánus politikai filozófia mentén, ez a szemlélet, ez a nem mellé beszélő szemlélet, ez továbbra is nagyon igaz az írásaira, úgyhogy ezért mindenkit bíztatnék, hogy olvasson milyen több Filip Van Paris, egyébként a fordulatnak és az esélynek is egy-egy alapjövedelem tematikájú szerszámában olvasható az írásai. Amit röviden ezt szeretném volna mondani, az az, hogy amikor alapjövedelemről gondolkodunk, akkor érdemes megkülönböztetni azt, hogy egyrészt gondolkodunk egy eszközről, tulajdonképpen egy pénzbeli ellátás típusról, vagy a jövedelem újraelosztás egy formájáról, egy társadalompolitikai programról. Ugyanakkor gondolkodunk arról a mögöttes eszméről is, ami azt gondolom, hogy az alapjövedelemnek a lényege, ami pedig az, hogy a megélhetésnek egy minimálisan elfogadható szintjéhez, és ideális esetben a méltóságteljes életet lehetővé tevő jövedelem szinthez a politikai közösség minden tagja jogosult. És ha azt tapasztaljuk, mint ahogyan is erre a későbbiekben igyekszem majd néhány ennyi szedett-vedett adatot hivatkozni, hogy az alapjövedelem a kiemelkedően jó eszköz ennek az eszmének az intézményesítésének, illetve ennek az eszmének a valóraváltásához, az rövid és esetleg középtávon talán gazdasági, de elsősorban politikai korlátok miatt mégsem tűnik lehetségesnek, akkor melyek azok a köztes társadalompolitikai reformok, amelyek az alapjövedelem irányába
életszínvonalra a politikai közösség tagja, minden tagja jogosult. És hát az valóban azt hiszem sajnos nehéz volna mutatni, hogy Magyarországon nem kiemelkedően kedvezőek a feltételek az alapjövedelem szempontjából. Egyrészt van egy kormányunk, ami nyíltan ellensége a jóléti államnak, és amely kormány intézkedései következtében egyébként az egész Európai Unióban Magyarország volt az az ország, amelyben Bulgária után a leggyorsabban, illetve a legnagyobb mértékben növekedtek a jövedelem egyenlőtlenségek. És másrésztről pedig van egy választási rendszerünk, ami a nép akarat kifejezésének a kifejezése elé számos akadályt állít. Mint az ellenzéki pártok közül is kevés az, ami valóban elkötelezett híve az alapjövedelemnek. A kevés úgy értem, hogy ez valójában azt hiszem az ő vendégei vagyunk itt a párbeszédé. Azzal együtt, hogy egyébként az alapjövedelemmel kapcsolatos európai állampolgári kezdeményezést például az LMP is támogatta, és azt hiszem az MSZP programjába is egyszer bekerült az alapjövedelem átgondolása, vagy valami ehhez hasonló kérdési elkötelező megfogalmazás. Jó, mondom? Ennél több volt az. Több volt, jó. Mert olyan megvizsgálják a lehetőségét, vagy valami ehhez hasonló. Jó. És hát a közvélemény ebből a szempontból azt hiszem, hogy ambivalens. Tehát egyrészt nem igaz az, hogy a magyar nép az annyira szegényellenes volna, mint amennyire a magyar politikai uralkodóosztály. A magyar társadalom nagyobbik része sokalja a szegénységet, a magyar társadalom nagyobbik része azt gondolja, hogy a kormány felelősség lenne csökkenteni a szegénységet, és a magyar társadalom nagyobbik része még akár magasabb adókat is elfogadna annak érdekében, hogy csökkenjen a szegénység és csökkenjenek a társadalmi egyenlőtlenségek. Ugyanakkor az is igaz a magyar társadalomra, hogy kiemelkedően magas a támogatottsága, és egyébként párthovatartozástól függetlenül kiemelkedően magas a támogatottsága a pénzbeli ellátásokhoz kapcsolódó különböző feltételeknek, és így különösen egyébként a munkavállaláshoz kapcsolódó feltételekhez, ami nem, vagy nagyon nem összeegyeztethető az alapjövedelemmel, és az pedig, hogy pontosan az alapjövedelemről mit gondolnak a magyarok, azt hiszem erre a legőszintébb vagy legtisztességesebb válasz az, hogy ezt egyelőre nem igazán tudjuk, mert a legtöbb Magyarországon élő ember egyelőre nem igazán tudja, hogy mi az alapjövedelem, és ezért is van az, hogy attól függően, hogy melyik közvéleménykutató milyen szándékkal készíti a fölmérést, és pontosan hogyan szövegezi meg a kérdést, milyen eltérő válaszokat kapunk erre. Noha annyit valószínűleg azért meg lehet állapítani, hogy a magyar társadalom jelentős része távolról egyébként ezzel a gondolattal szimpatizál. És akkor, hogyha igaz az, hogy rövid távon tehát nem tűnik megvalósíthatónak az alapjövedelem bevezetése, noha az egy kiemelkedően hatékony eszköz a szegénység csökkentésére, a mély szegénység felszámolására, és ahogyan pont Filipnek az írásaiból tudjuk, talán a legalkalmasabb eszköz arra, hogy egy olyan társadalomban éljünk, ahol a legkevésbé szerencsés embereknek is a lehető legnagyobb a valódi szabadsága, tehát nem névleg, hanem a valódi szabadsága, hogy akkor mit volna érdemes csinálni. És akkor tulajdonképpen itt polgármester úrhoz csatlakoznék, hogy egyrészt az állampolgári nyugdíj bevezetése az egy lehetséges első lépés lehet. Magyarországon ugyan van minimum nyugdíj, de nincsen alapnyugdíj, tehát nagyon sokan úgy indítik el a nyugdíjkorhatárt, hogy semmiféle nyugdíjra nem lesznek jogosultak, csak egy rászorultság elvű, és még az öregségi nyugdíjminimumnál is alacsonyabb szintű ellátásra, az időskorúak szociális járadékára. Tehát egy állampolgári nyugdíj bevezetése az egy kívánatos első lépés volna. Ennél egyszerűbb egyébként, és még inkább magától értetődő első lépés, ahogyan Karácsony Gergő is mondta, a családi pótlék nagyon jelentős emelése, ami tulajdonképpen valóban egy gyermeket után vagy gyermekeknek járó alapjövedelem. És a harmadik, az pedig valószínűleg a magyar kontextusban rövid távon egy rászorultságelvű garantált minimumjövedelem lesz. Ami tehát azt jelenti, hogy az alapjövedelem kritériumai közül az univerzalitás tekintetében rövid távon minden bizonnyal kompromisszumot kell kötni. És akkor csak erről mondanék még néhány szót, hogy rendben, de akkor viszont mi az, amiben nem szabadna kompromisszumot kötni. Az egyik az az, hogy ennek a garantált minimumjövedelemnek ennek aránylag magas színvonalúnak kell lennie. Tehát például sokkal magasabb színvonalúnak, mint az uglói
szociális törvény arról egy sort nem ír, hogy mi az a minimum jövedelem, amit mindenkinek biztosítana az állam, viszont megtiltja a települési önkormányzatoknak, hogy 28.500 forintnál magasabb összegű települési támogatást nyújtsanak, akár a saját forrásaiból is. Ami egyébként meggyőződésem szerint nem csak idiotizmus, hanem még a hatályos alaptörvénynek is ellentmond. Tehát, hogy a létminimum harmadában maximálja a kormány azt az összeget, amit az önkormányzatok akár a saját forrásaikból is települési támogatásként adhatnak. Tehát az első fontos dolog, hogy ennek megfelelő színvonalúnak kell lennie. A másik dolog az, hogy aránylag szélesen kell célozni, ami két dolog miatt is fontos. Az egyik az az, hogy csak a legszegényebbek számára hozzáférhető ellátásoknak általában nincsen erős politikai támogatottsága. Másrészt azért is fontos, mert hogy egy magasabban meghúzott jövedelemszint az lehetővé teszi, hogy az alacsony jövedelmű dolgozók, tehát az alacsony bérű munkások egy jelentős része is kisebb mértékben részesüljön ebből a támogatásból, akár oly módon, hogy a minimum jövedelem az össze van kötve egy adójóváírás, illetve negatív jövedelemadó rendszerrel, és ez biztosítja, hogy akik munkanélküliek voltak és munkába álltak, azok ne veszítsék el a támogatásnak egy nagyon jelentős részét rögtön, ami tulajdonképpen olyasmi, mint egy 100%-os adó a jövedelmi első részére. És egyébként ez egy olyan dolog, mint az, hogy emiatt többet kell költeni a minimum jövedelemre, amiben pont az előbb említett okok miatt a neoliberális közgazdászok is egyet tudnak elítélni. És a következő fontos, és azt hiszem akkor az utolsó kitétel az, hogy ennek normatívnak kell lennie. Tehát, hogyha valaki a jövedelmi feltételeknek megfelel, akkor nem szabad, hogy legyen azaz szociális ügyintéző, környezettanulmányt végző hivatal, szociális munkás vagy bárki, aki bármiféle kérdéseket bármivel kapcsolatban még föltehetne ezzel kapcsolatban. Tehát ki kell zárni az önkényes jogalkalmazásnak a lehetőségét, és a feltételeknek is, az ehhez kapcsolódó feltételeknek is olyanoknak kell lennie, hogy igazolhatóak legyenek, abból a szempontból, hogy empirikusan bizonyítható módon hasznosak legyenek, például a munkanélküli ellátottak munkaerőpiaci reintegrációja szempontjából, tehát mondjuk a közfoglalkoztatás akkor rögtön kiesik. És másrésztről pedig nem szabad, hogy az alacsony jövedelmű emberek magánszférájába való önkényeskedésre lehetőséget adó paternalista beavatkozással járjon. Ma Magyarországon önkormányzati rendeletek megszabják, hogy maximum hány centi lehet a fű kertekben, hogy valaki jogosult legyen pénzbeli ellátásra. Vagy hogy milyen gyakran kell takarítania valakinek a nem tudom melyik helységét. És akkor ezt kimehet és valaki ellenőrizheti. És akkor képzeljétek el, hogy ti mondjuk csak úgy kapnátok nyugdíjat a családi pótlékot, hogy előtte akkor egy hivatalnak megnézni, hogy nem poros-e a könyvesbolt, valószínűleg poros egyébként az enyém is az. Szóval, hogy röviden szerintem tehát ez a három legfontosabb lépés, és ezen belül is a legfontosabb a családi pótlék nagyon jelentős emelése, illetve az előbb említett módon meghatározott garantált minimumjövedelem bevezetése volna. Köszönöm. Szeretettel köszönjük Felkészülés. Örülök, hogy itt lehetek, és természetesen sokkal kevésbé vagyok szakértője a társadalmi alapjövedelemnek, mint akár azok, akik nyilván pár évtizedek óta ezen dolgoznak, akár azok, a 14. kerületi Magyarországon valóban rendkívül és első kísérletet így vagy úgy
Bálint ugyan megemlítette, hogy a magyarok nem annyira szegényellenesek, mint a kormányok, és hogy elfogadják azt, hogy a rászorulók, a szegényeket valahogyan támogatni kell, és ez sok szempontból igaz is. De mindenki kivétel nélkül, nem kivétel nélkül az ország. Szinte mindenki megállapod azon a ponton, hogy igen, de valamit tegyenek. De ez olyannyira igaz, hogy a számomra egy legnyírvaló közgazdászok, Tony Atkinson, aki 2 évvel ezelőtt halt meg, és akinek a könyve az egyenlőtlenségről magyarul megjelent, és remélem nagyon sokan olvasták, mert ez alapvető munka arról, hogy lehet a társadalmi egyenlőtlenségeket csökkenteni. Ő is természetesen a társadalmi alapjövedelemére, de valamit kell tenni, hogy az ember ezt mégiscsak érteni, és ez a valami, ez lehet ápolás, lehet társadalmi munka, lehet bármi. És akkor ez a pici lépés, hogy mindenki, de azért valamit tenni kell érte, ez a de valamit, ez a pici dolog, ami akkor tényleg egyensúlyozva hozza a jogot és a kötelezettséget, fantasztikus mennyiségű munkát jelent, mert honnan lehet azt tudni, hogy valaki ápol, vagy akkor meg kell nézni. Tehát, hogy mondjam, a fejünkre ömlik mindaz, amivel szeretnénk a segélyektől megszabadulni, hogy tudnék vizsgálni kelljen a körülményeket. Tehát ez a kérdés, hogy igaz-e az, hogy minden joggal szemben kötelezettséggel. Nem vagyok benne biztos, hogy erről eleget gondolkozni. Nekem ugyanis mély meggyőződésem, hogy vannak jogok, amelyekkel nem állnak szemben kötelezettségek, valószínűleg a fordítottja is igaz, de arra nem szeretek gondolni. Az, hogy a kettő között a társadalom minden pólusát átadja valamilyen ideológia, ez biztos, megnéztem a régi alapítványt, meg az új alaptörvényt, hogy hányszor fordul elő benne a jogszó, és hányszor fordul elő benne a kötelezettségszó. Magában az alapítványban, illetve az alaptörvényben, tessék utána számolni a kötelezettségszó, sokkal gyakrabban fordul elő az új alaptörvényben, mint a régiben. Mert ezen az elvi alapon áll, hogy jogoknak és kötelezettségeknek csak egyensúlyban lehet lenni. És még egyszer mondom, amikor azt mondjuk, hogy a magyarok is elfogadják azt, hogy a szegényeket segíteni, itt megállnak, Robert Kastelnek ugyancsak magyarra le van fordítva az egészen kiváló könyve, hogy történelem folyamán végig ez az egész szociális fordulat. Mindenütt kiderül, hogy hát ami kevés szegény van, addig van nagy baj nincs, és nem kell olyan nagyon odafigyelni. De abban a pillanatban, hogy a szám tekintélyes, akkor ez a kérdés, hogy megértendően tesz-e érte valamit, mutatja, hogy akar érte tenni valamit, termőtővé válik. Tehát nekem valahol a társadalmi alapjövedelem olyan értelemben is úgymond paradigmaváltás, és ezt a paradigmaváltást ezt nagyon meg kéne megint csak vitatni. Számpárit is mondta, hogy paradigmaváltásról van szó, de mindenben van szó paradigmaváltásról. Hát valószínűleg a társadalmi viszonyokban és a társadalmi, hogy nem mondjam, etikában is a tekintetben, hogy elfogadjuk-e azt, hogy vannak jogok, amelyek önmagukban vannak, tehát nem kell velük szemben kötelezettséget állítani. Hogy melyek ezek? Például a gyerekjogok. Mit kell beszélni gyerekjogokról? Mint
Ugye a 14. kerületben, mint ahogy mindenki azt mondja, és bocsánat, itt most egy harmadik gondolatot még hadd említsek meg, amivel nagyon sokat kéne foglalkozni. A társadalmi alapjövedelem elvben azt is jelenti, hogy ha nem is nagyon magas, de aki nem akar, az nem dolgozik, akkor szabad ideje van. Most újabban megkülönböztetik a kívánt szabadidőt és a nem kívánt szabadidőt. A betegeknek, rottantaknak, munkanélkülieknek a szabadideje nem kívánt szabadidő. Mégpedig olyan szabadidő, amivel nem is nagyon tudnak mit kezdeni, mert hiszen nincs olyan kulturális tőke, vagy olyan igény alap, amivel valamilyen módon önépítésre, társadalmi kapcsolatokat kihasználva lehetne ezt a nem akart szabadidőt valóságos szabadidővé tenni. Ahol, hogy mondjam, teret kaphat az, ami tulajdonképpen és pszichológiailag bizonyítottan minden emberben benne van, hogy cselekedni akar valamit, aminek értelme van. Tehát az értelmes cselekvésnek, ami lehet munka vagy nem munka, ez teljesen mindegy, de értelmes cselekvésnek valahol vannak feltételei. És azokban a falvakban, amelyek mi úgynevezett leghátrányosabb helyzetű falvaink, ahol 3 generáció óta nincs munka, és a gyerekek úgy tűnnek, hogy ugye most már 16 éves iskolai korhatárral úgy hagyják el az iskolát, hogy a világon semmi készséget nem fejlesztenek ki velük ahhoz, amit versenypiacon el lehet helyezkedni, vagy amivel valami értelmeset lehet tenni. Tehát, hogy ezeken a területeken, ahol mindennél szükségesebb lenne az alapjövedelem, mert az emberek és a gyerekek ilyen vannak, és a gyerekek egészséges fejlődése születésükor megtetszik, mit is lehet csinálni? Úgyhogy azt gondolom, hogy először, hogy mondjam, ha nem adunk pénzt, akkor ez a bizonyos gyerek sorsát, örökítés és tragédia pillanat, tehát, hogy mondjam, magad tovább. De ezzel egyidejűleg, és ez sokkal több pénz kell, valahogy fel kell építeni azokat az alapokat, amelyek értelmessé teszik azt a mondatot, hogy tegyél valami értelmeset, ha nem kívánt szabadidőben. Kérdezem azt a részt, hogy mennyit foglalkozik ezzel a kérdéssel most, ami igen, ha akart és ha nem akart szabadidőben.
hogy ez ott az adott helyen megfelel, és hogy épüljön föl az a jövő, ami mellett mindez úgy, tehát fenntartható. Magyarán az egészségügyre, az iskolára és néhány alapszolgáltatásra garantáltan a mainál sokkal több figyelmet kellene fordítani, hogy azok a gyerekek, akik már ebben a rendszerben nőnek föl, valahol a rendszer fenntarthatóvá tegyék. Köszönöm szépen! És akkor most van lehetőségünk beszélgetni, és a kérdésekre is nem sokára, hogy ez nem csak egy fantális dolog legyen, hanem együtt legyünk. Hadd kezdjük azzal a kérdéssel, amit Felkészülés Zsuzsa feltett, jól nem, hogy elveszteni közben a konkrét kérdést. Felteszem még egyszer? Okay, maybe I'll respond. Maybe I'll respond quite elliptically to a number of things that have been said, and in order to clarify some issues. First of all, it's of course important, has been mentioned especially by Manage, that there is a crucial difference between the guaranteed minimum income that is that has been introduced in the 14th district, or what is being proposed for Hungary now, and a real basic income. I believe that it's a step in the right direction. And so I was involved quite a long time ago in the first steps towards what is now called the Bolsa Familia in Brazil, which is a guaranteed minimum income at a low level that is means tested. It doesn't have a condition of participation in the labor market, but it is of course family related. At the time, in the late 1990s, it had been introduced in a number of places that were relatively, like the 14th district, relatively rich compared to other parts of the country. In the city of Campinas, in the federal district of Brasilia. But this led to serious problems because of the time limit that was after a while. For example, in the federal district, only people who had been living in Brasilia for 10 years were entitled to these benefits, because otherwise you have a pull effect, and all the poor go to those places. So for it to be viable and not to lead to this sort of discrimination, it was important to extend it in the whole of the country. And with my friend, Senator Suplicy, we went to see, we had an audience with the then President Fernando Henrique Cardoso, Lula's predecessor, in order to try to convince him to have a federal funding of these guaranteed minimum income system all over the country, so that the poorer municipalities could also afford it. Otherwise, it's only the richer ones that did. He was convinced by the argument, and he did then the first step to what was generalized and under Lula as the Bolsa Familia, and now there are something like 13 million households that benefit from it, with a significant impact on the rate of inequality and the rate of poverty in Brazil. Similarly, in Italy today, Italy is the only relatively rich country in the United Union that does not have a general guaranteed minimum income system, unlike the French revenu minimum, guaranteed minimum insertion system, etc. So some countries have had it, Scandinavian countries or Belgium or Holland, since the 1960s or 70s. So Italy still doesn't have it. The current Gentiloni government, the current government has a plan to introduce something at a modest level. I'm fully in support of that. But of course one must rely therefore also in support of what you are doing here and what is being planned for Hungary. But it is crucial to bear in mind the intrinsic limits of that system. That's why the utopia of basic income is important also to go through all the difficulties of the current system. And therefore bear in mind, I just mentioned that very briefly. One, in fact, the poor laws in Britain, which were the form of public assistance that gradually developed from the beginning of the 17th century, that gradually took the form of a means-tested guaranteed minimum income. And there was an attempt at the end of the 18th century to generalize it. It
It was a so-called Spinhamland system. That led to a huge backlash. That's when Malthus came in, Thomas Malthus came in, who said, this is a terrible system because the more you help the more poor there are. Because you give it only to the poor, so more and more people remain in poverty. Moreover, they appropriate more and more, and so that makes more and more poor people. So it was not only Malthus, so you have all these great intellectuals of that period, Ricardo, founder of economics, you had Hegel, you had Tocqueville, they all said, let's go back to private charity, this is a terrible system. And fortunately, it was saved in the end by the introduction of social insurance that relieved the burden on social assistance. Bear that in mind. Bear in mind also in Finland, what are they doing? In Finland, they're having at the national level, they've had for a long time a guaranteed minimum income system, means tested. Everyone receives 500, if you don't have any income, you get 570 euros per month. If you earn less, 570 euros. If you earn less... She was asking how long? Indefinitely. And so if you earn less, the difference is made up to that level, which is regarded as level of poverty. But it leads to a number of problems. First, there is the bureaucracy. You need to go and control how much people earn. It depends on your family situation, so you need to go and check whether that person lives with anyone else. You are supposed to apply for jobs, so people have to control that you are actually doing that, etc. And so what the experiment consists in, it says, well, these people, 2,000 people picked at random, are told, look, you can keep your 570 euros, but now no one will push you into a job, and whatever income you earn through your work can be added, and it's strictly individual. So in this sense, because for this category of people, it's only people who already received 570, they're checking, they're saying, well, are these people then going to work more because they can combine their income from work with their benefit, or less because they are no longer pushed into a job. So it's important to see that the Finnish experiment is not an experiment of what is being tried in the 14th district, because that's what they had in Finland, but they realized that there were those limits. And final thing I want to say on this, which is, you may say, and so why would the basic income that is given to everyone be better for the poor? Isn't it better to have a policy that is focused on the poor? And it's very important to bear in mind that there are three reasons why the poverty why a measure that applies to the rich as well as to the poor. It's not better for the rich, it's better for the poor. And why is that? The first reason is the so-called poverty trap, which is related to what I just said, which is that if you give it only to the poor, people below a certain threshold, and you complement it up to that level, well, the incentive to work, if you have only the possibility of getting a low-paid job, is very low. So you will not take the job, and you get trapped in that situation, so-called poverty trap or unemployment trap. Second reason is to which Tony Atkinson devoted much of his work, is the rate of take-up. If you give it automatically to everyone, that has been sort of explored and investigated, especially for child benefits, you give it to everyone. Well, all the poor who are entitled to it will get it. If you say it's only for the poor, you need to apply, you need to show that you are poor. You may not get the information about where to go, you are sent from one office to another. And it's humiliating to go and say to beg, stigmatizing, I'm poor, can I have some money? And therefore many people, out of their sense of dignity, don't take it. That's the second reason. And the third reason is that all these measures that are focused on poor households ignore the intra-household poverty, because it makes a lot of difference whether often the woman who doesn't have any income or only a low income, whether that person gets an income, even a low income, of her own as a matter of life. Because if
just a policy applying to poor households where you said, well, there is a low wage in the family that's come from the man, the woman has nothing, but they don't qualify for a transfer. Even if they're qualified for a transfer, it might be given in the form of a lower taxation on the man's wage. But giving an income of her own to each person makes a lot of difference, not only for the distribution of income within the household, but the distribution of power, of bargaining power within the household. So all this is, so that I'm all completely on your side and in the experiment that is being done, including the possibility of doing it nationally, as the Italians are going to do, and as Brazil did. I'm more in favor of that. But it's important to see the intrinsic difficulty of what is being done there, the intrinsic limits, and to see that as a step in the direction of something that makes sense also in the long term. And because giving an income to the poor, to the people left over, is still only a sort of marginal improvement in a sense, important improvement for these people, but marginal improvement in the system doesn't get at the center, at the core of the way our capitalist economies work. Just say a few people follow the boat, let's give them something so that they don't stop. Very briefly then, only on the duty to work and leisure. And because the right to leisure is a bit the opposite of the duty to work. And it's of course not only in Hungary a very important issue, because many people oppose basic income because they oppose the unconditionality. And for the sake of political feasibility, I have sympathy for Atkinson's strategy that says, let's say, okay, you don't need to be available on the labor market, but you need to contribute in some sort of way. It is extremely complicated, bureaucratically, in fact, impossible to implement it in a way that's not arbitrary and that's not extremely costly. But, yeah, there's two things I want to say here. First of all, there is this nice quote from Bertrand Russell that says the idea that the poor may have leisure has always been found shocking by the rich. And so I think that basically this idea that what is intrinsic to the basic income is not just giving purchasing power to the poor people, enabling them to eat, but it's also enabling them to have more choice in how they spend their lives. It's not that it will be enough to live a comfortable, let alone a luxurious life for the whole of, as long until you retire, but it enables poor men who work more than full time just in order to make ends meet, to relax a little bit and to take a break from time to time, to come home earlier when the kids come home from school instead of leaving them up to the last minute at school, and be the last one to pick them up and be able to breathe from time to time. This is very important, and that's what the basic income does. But what the basic income does not do is relieve you of the moral duty to work, not in the sense of performing paid work, but in the sense of doing things that are useful to others than yourself. And when our book was launched, and I finished with this, was launched in Italy, I had to give a lecture in the Aula Magna at the University of Bologna, and on the first row there was Romano Prodi, the former Prime Minister, but also the Archbishop of Bologna. And I had a quote for him, because I said, well, some people here may think, well, has this guy forgotten what's written in the second letter of St. Paul to the Thessalonians, which says, whoever does not work shall, if you don't work, you shall not eat. But read that passage. And what St. Paul says, if you read the preceding sentence, he says, it's not that you don't, it is not that you do not have the right to eat without working. It's not that you don't have that right. Not that you do not have that right. So double negation. Okay. But it's simply that you have to follow our example, and we go and visit our brothers in other places, we don't let them do all the work, right? At least we do some of the washing up or
so we do our little bit and we do. And of course this duty, this small duty, will remain. Don't expect to have the esteem, the recognition, the admiration of you fellow human beings by doing nothing. Of course this, and what the basic income does is increase the range of the possibilities in which you can do so for the people who have very few possibilities of doing so. But it doesn't relieve of his duty. So that, and the right to more leisure, which is given by a basic income, must be combined with the greater legitimacy of the duty to work, when work is understood properly as doing things for other people than yourself, not necessarily through a job that is being paid for. A Bertrand Russellnek igaza van, hogy a gazdagok nem feltétlenül ismerik el, vagy éppenséggel tagadják a szegények jogát ahhoz, hogy szabadidő elfoglaltságaik legyenek. De én igazából egy másik valóságról beszélek, a kényszerű szabadidőről, ami ma már ezekben a szegény falvakban ténylegesen azt jelenti, mint hogy a sport lehetőségek nincsenek, mit csinálnak a 15-20 év közötti fiatalok, bűnöznek, csavarognak, ha van mi, akkor isznak, és a drog félelmetesen, az új drogok félelmetesen terjednek ezekben a falvakban, mert egyszerűen nincs semmi, ami más jelenthetne. Ami a felnőtteket illeti, nagyjából ugyanez a helyzet, megint csak a bűnözés is van, meg az a fajta lógás, ami igazából csak a társadalmi viszonyokat rombolja. Elég érdekesen ezt külön megfigyelni, hogy a nőknél mennyire más ez a helyzet, mint a férfiaknál, hogy a nők mennyire szociálisabbak és mennyire inkább képesek arra, hogy valamilyen, legalább egy valaki van, aki ezt generálja, akkor azonnal képesek akár közösségeket, vagy hívő közösségeket, vagy bármit létrehozni, sokkal inkább, mint a férfiak. De mondom, ez a kényszer szabadidő a fiataloknál és a férfiaknál azt hiszem, hogy társadalmi probléma, tehát valamit kellene erről is gondolnunk. A másik dolog, amit szintén ugye itt arról beszélünk, hogy a bürokráciától és a megalázó körülményvizsgálatok, feltételvizsgálatokról megszabadulunk, ez tulajdonképpen már a Bálintnak fel kellett volna vetnie, hogy amit nagyon sokan felvetnek manapság, hogy természetesen igen, mindenkinek feltétel nélkül, és most már beszéljünk igen a társadalmi alapjövedelemről, feltétel nélkül adni ezt valamilyen összeget, lehetőleg olyat, amiből valamilyen szinten meg is lehet élni, de a szükségletek azok messze nem egyformák, amely tehát ez az egyösszegű alapjövedelem rengeteg minden nem old meg. Ebből az egyik természetesen a fogyatékosságok kérdése, ami egy külön probléma, a másik természetesen az egyre inkább színhúzó lakásköltség oldó, amit ez nem old meg, és azt gondolom, hogy még egy jó pár ilyen társadalmi viszonyokba ágyazott plusz szükségletet meg kéne vizsgálni, hogy tudnék azoknak is valahogy bele kéne férniük az alapjövedelembe, de közelebbi vizsgálatok és igazolások nélkül nem tudnak beférni az alapjövedelembe. Tehát mégiscsak ez a bizonyos állami dolog, hogy mi minden dolga van az államnak, vagy a közösségnek, mert ezt lehet a közösségtel elosztani, ezt a, sőt talán, hogy mondjam, itt állandóan a saját szavaimba botlok bele, mert egyfelől gyönyörű szó az, hogy helyi közösség, és másfelől ismerjük a mai helyi közösségeket, ahol a feudális uralmádján viszonyok azonnal úgy eltorzítanak minden, hogy lesz, aki hozzájut, és lesz, akinek még be se adhatja az igényét. Szóval ezt a két problémát, a kényszerű szabadidő nyomorúságos feltételek mellett, ez azt gondolom, hogy hozzuk valahogy napirendre, és a másik sokkal jól ismertebb kérdés az, hogy
még az alapjövedelem szempontjából sem mindegy az, hogy a szükségletek nem egyformák, ezért például nem tudom, hogy mi a véleménye Pamparisnak arról a magyar javaslatról, a 4 pénz javaslatról, ami eleve azt mondja, hogy mindenkinek, férfinek, nőnek, gyereknek egyforma összeget, hanem azt mondja, hogy gyereknek 25, felnőttnek 50, terhes anyának 75, maga ez a bizonyos létpénz, ami akkori árakon valami majdnem elfogadható minimumot jelentett. Tehát, hogy eleve a létpénz nem személyenként egyformán, nem differenciált, hogy erről mi a vélemény. Filip válaszol egy pillanatban, hogy a pályán és azonnal, hogy kimaradjon nagyon-nagyon hosszan. Arra kérnélek, hogy egy picit mesélj arról, hogy az alapkísérlet, amiben te dolgoztál Zuglóban, a legerősebb leggyengébb pontja, és miért az inherens volt, vagy külső, vagy strukturális gyakorlati, vagy pedig politikai és pénz, és hogy az, amit magas labdát adtál azzal, hogy nagyon óvatosan kell menni a 10 000 random állampolgára kiterjedő országos modellre, azzal kapcsolatban van olyan konkrét, hogy ez tényleg random, mennyire random, vagy hogyan lehet egy picit nem random. A kiválasztása annak a 10 000 állampolgárnak, aki majd országosan potenciálisan ebben a kísérletben részt vett. Ezzel kapcsolatban mondta Filip, hogy azért azzal óvatosan érdemes egy picit bánni. Jó. Fogok erre is, csak miatt erre válaszolni, ne örülni, hogy utaljak vissza valamire, amit a Filip Maga is említett. Ez pedig ez a Spinham rendszer, ami egy nagyon korai minimumjövedelem rendszer volt Angliában, és amit egyébként jelentős részben egy magyar társadalomtudós Koláki Károlynak a munkáiból ismerhetünk, a Nagy Átalakulás című könyvében erről, bár pontatlanul egyébként. És hogy az ezzel kapcsolatos tapasztalatok még a 20. század közepén is hivatkozási alapok voltak, ilyen alapjövedelem jellegű vagy negatív jövedelemadó típusú ellátásokkal szemben az Egyesült Államokban. És csak azért említem meg, mert egyébként Magyarországon is volt egy ilyen visszaütés, ilyen egy lépés előre, 2 hátra típusú dinamika, amikor először bevezettek egy országos minimumjövedelemrendszert 2006 évben, és aztán rögtön 2008-ban meg is szüntették, mint az a kormány. Tehát, hogy valóban ezzel nagyon óvatosnak kell lenni, hogy ne olyan köztes Csak a irítség miatt leszolidaritás. Az irítség miatt az mi volt? Az egy minimumjövedelem rendszer volt, egy rendszer szociális segélynek hívták, és nem pont az egyfőre eső, de mondjuk, hogy az egyfőre eső jövedelmét egészítette ki a legszegényebb munkanélküli családoknak, az öregségi nyugdíjminimum legkisebb összegének a 80%-ára. A probléma az volt, hogy ez a rendszer a családnak juttatható összes segélyt magasabb összegben állapította meg, mint ami a minimálbér volt, és ettől volt egy nagy fölhorgatás, és ezért kellett visszahozni. Igen, valóban ez volt az eredeti probléma, de egyébként aztán bekerült egy passzus, hogy nem lehet az egy családnak juttatott összege magasabb, mint a minimálbér, és akkor már ez sem volt elég. És jelentős részben egyébként az akkori kormánypárt saját polgármesterének a nyomására vezették be egy ennél sokkal szigorúbb, sokkal szűkmarkúbb a szegénységet növelő segélyezési rendszer. És a kettő között nem telt el 2 teljes év. Tehát valóban az nagyon fontos, hogy olyan köztes lép, tehát a mostani helyzet és egy kívánatos alapjövedelem között elhelyezkedő köztes lépéseket gondoljunk ki, amelyek nem vissza, hanem amelyek valóban is tartósan is, vagy hosszabb távon is az alapjövedelemnek az irányába mutatnak. Én pont ebből a szempontból hangsúlyoztam azt egyébként, hogy aránylag szélesen kell céloznia a minimumjövedelem juttatásnak, részben azért, hogy ne legyen jelentős probléma a munkaellenösztönzés, részben pedig azért, hogy a valamivel kevésbé szegények, illetve a dolgozó szegények ne érezzék azt, hogy méltánytalanul sok támogatást kapnak a még náluk is szegényebbek, vagy a legszegényebbek. Tehát hogy az a probléma a szűken célzott ellátásokkal, hogy nincsen erős politikai támogatottságuk. És emiatt kellene aránylag szélesen és bizonyosan a korábbi rendszeres szociális segélyeket és a szurkolói ellátáshoz képest is szélesebben célozni. És hogy hát az van, hogy noha nagyon sok előrelépés történt ebben az alapjövedelemmel kapcsolatban azért a
azonnal erről túl. Voltak erről viták, részben a Megújuló Magyarországért Alapítvány jóvoltából, de ennél is fontosabb hozzájárulás volt talán, ha szabad ezt mondanom, a Bánfalvi István és Havas Éva által és mások által készített első konkrét magyar javaslat, de azért mégis rövid távon nem tűnik realisztikusnak az alapjövedelem bevezetése. És hogyha elképzelünk 3 kritériumot, az, hogy megfelelő legyen a szintje az ellátásnak, az, hogy univerzális legyen, tehát mindenki kapja, és a harmadik az az, hogy ne kapcsolódjanak hozzá feltételek, tehát feltétel nélkül járjon, akkor valószínűleg kompromisszumot kell kötnünk ezen kritériumok valamelyikében, esetleg többen is ezek közül. Nekem a személyes meggyőződésem az, hogyha a szociális jogokból indulunk ki, ha a szegénység csökkentése, a társadalmi egyenlőtlenségek csökkentése a legfontosabb cél, akkor járunk el helyesen, hogyha nem a színben kötünk kompromisszumot. Tehát nem azt mondjuk, hogy legalább vezessünk be egy nagyon alacsony szintű alapjövedelmet, az senkit nem tart vissza majd a munkavállalástól, nem is kerül olyan sok pénzbe. Tehát nem a színben kötünk kompromisszumot, hanem az univerzalitásban, tehát hogy ez legyen egy szélesen jövedelem szerint célzott ellátás, és a feltételhez kötöttségben. Tehát, hogy ebben a kettőben kössünk inkább kompromisszumot, valamelyikben mindenképpen kell, hiszen valószínűleg egy inkább feltételhez kötött ellátás magasabb összegben lehetne politikailag megvalósítani Magyarországon, mint egy teljesen feltétel nélkül járó ellátás. Ami az utói minimumjövedelmet illeti, itt részben a fordításból, részben egyik okokból talán volt, lehetett egy félreértés, hogy ez nem egy kísérlet, egy metaforikus értelemben egy kísérlet abban az értelemben, hogy Magyarországon másik ilyen nem működik, Zuglóban meg igen. Nem az a kísérlet, az ígért 10 000 fős. Igen. Szerintem, amit pedig a Karácsony polgármester, illetve miniszterelnök jelölt úgy említett az alapjövedelem kísérlettel kapcsolatban, az így módon kidolgozva nincsen. De egyébként annak én azt gondolom, hogy egyébként ideális esetben egy véletlen munkának kellene lenni ilyen pont azért, hogy általánosítható legyen, de ahogyan pont egyébként a Hungary-nak a legutóbbi könyvéből lehet tudni, azért bármilyen kismintás kísérlet általánosíthatósága pont az alapjövedelem esetében az igen korlátozott. De ennek ellenére egyáltalán, és nem csak amiatt, hogy több információt lenne arról, hogy mégis hogyan működött ezen a mintán, ebben az országban, ezen a településen, hanem azért is, mert ez jelezné, hogy a kormány komolyan veszi az alapjövedelmet és a mögötte rejlő eszmélyiséget, és hát semmi nem hasznos annyira az alapjövedelem eszmének a terjesztésében, azt hiszem, mint hogyha ténylegesen, még ha csak kísérlet jelleggel is működik valahol. Tehát a svájci alapjövedelem népszavazás is egyébként részben ezért volt hasznos annak ellenére, hogy aztán ott vesztett az alapjövedelem ügye, hogy talán semmilyen más országhoz nem hasonlítható intenzitású közbeszéd, vita, kutatások, érvelések, ellenérvek születtek meg. Svájcban mindig népszavaznak, de máshol bárhol volt népszavazás ezzel kapcsolatban a világon? Mert Karácsony például azt kéri, hogy népszavazással szeretné megerősíteni, hogy politikailag és alkotmányosan tudja garantálni a biztonságát ennek az eszköznek. Tehát az Európai Uniós állampolgári kezdeményezés volt korábban, hasonló volt, és ami nem vezetett abban az értelemben eredményre, hogy nem jött össze elég aláírás végül, de hát ez egy nagyon-nagyon magas korlát, és hogy hány millió aláírás kell. 1 millió kell, és mi 2000 hiány sappoltuk, amit Magyarországnak kell, 16,5 ezer. Úgyhogy ez nem volt egy rossz, és akkor nagyon elterjedt Magyarországon a szó. Hozzászóló magyarok majd nem hozták azt a részt, amit nekünk kellett, ami mi felelősségünk lett volna abban, hogy ez meg legyen. Egy valamit szeretnék mondani. A tavalyi választáson Németországban indult egy FNA párt, és tudták, hogy sok reményük nem lesz, viszont fölkerültek a listára, és ezáltal az egész országban beszéltek, Németországban német nyelvterületen beszéltek, rögtön az FNA. Kapcsoljuk a közönséget, egy úr rögtön szeretett volna ott kérdezni valamit, és itt a másik, vagy a úrra jobb oldalon utána. Köszönöm a segítséget a mikrofonnak. A tolmácsok miatt mindenkit hadd kérjek, hogy várja meg a mikrofon. Köszönöm szépen, láthatóan vagyok a létmunkacsoport vezetője. Először is el szeretném mondani, hogy mennyire
lifetime, mondta egy tanácsadó. Ebben mind a két dolog, a realitás és az utópia is benne van. A realitás abban az értelemben, hogy sült realista mértékeket próbálunk meghatározni, ez azóta egy kicsit emelkedett már a magyar gazdaságja. Ez az utópikus vonásokat csökkenti, a másik pedig az, hogy a lét jogán vagyunk ezt a pénzt, ez pedig azzal függ össze, amit Berger Zsuzsa mondott, hogy igenis vannak jogok, amikhez nem társulnak kötelességek. A második gondolat az a kísérletekre vonatkozik. Sok kísérlet folyik a világban, és vannak, amelyek kifejezetten tudatosan is más hangsúlyt használnak. Például a skót kísérletezők kifejezetten azt mondják, hogy ők másképp szeretnék, mint a finnek. Ugye ott abban a régióban, Fife régióban folyik a kísérlet, ami egyébként Adam Smith szülőhazája. És azt akarom csak leszögezni, hogy nagyon nem mindegy, hogy milyen kísérletet fogunk elindítani. Még a gyógyszer kísérletekről is igen gyakori, hogy ha a módszertan nem jó, akkor komoly problémák lehetnek. Azt szeretném tehát mondani, hogy az a program, hogy a garantált minimum jövedelemmel indulunk a valóságban, úgy, ahogy az Bálint mondta, kiterjesztve így és másfelől kísérletezünk, erről én csak azt szeretném mondani, hogy én egy területi, regionális kísérletnek vagyok a híve, ami azért fontos, mert az itt fel nem sorolható legalább 10 szempontból vizsgálni kell a kísérlet következményeit, és nem csak a munkaerőpiacon, hanem ahogy itt elmondott, a családon belüli erőviszonyok, a közéleti szerepvállalás, a szabadidő felhasználás, az egészségi állapot, a költségek, nem folytatom, tehát ez akkor megy. És végül ide tartozik az is, hogy a zárványokban élők számára valóban különleges, komplex megoldások kellene, nem elég volt az alapjövedelem se. És azzal fejezném be, hogy ami a garantált minimum jövedelem kísérletekhez tartozik, ott két megjegyzésem van. Az egyik, hogy szolgáltatások nélkül nem megy, de a szolgáltatásoknál nem elsősorban a potenciális segélyezetteket kell kötelezni, hogy ők vegyenek részt, hanem az állam végre saját magát kötelezze, hogy hozzáférhetővé teszi azokat a szolgáltatásokat, amelyeket ha valaki nem bolond, akkor igénybe veszi, természetesen nem a végletesen lepusztult állatokkal lévőről beszélek. És a másik, Augustinovics Mária szokta idézni, rendszeresen Niklas Bár fontos gondolatát, ez pedig az, hogy egy modern fejlett társadalomban már a means testing helyett, tehát a jövedelem, vagyon, munka, stb. Az affluency tesztet érdemes alkalmazni, ha már mindenáron tesztet akarunk. Vagyis igaz, hogy nem tudjuk, hogy az emberek jövedelme pontosan mekkora, ezt nagyon nehéz elérni, különösen az ilyen kelet-európai társadalomban. De az olyan jövedelem, amit már lát az adóhivatal, és az olyan vagyon, amit már a hatóságok látnak, lehetővé teszi, hogy ha már ott, ahol mérni kell, muszáj mérni, ott, ahogy mondani szokták, a biztosan leggazdagabbak kizárásának az elvével helyettesítsük a szegények állandó megszállását és irigylését. Köszönöm. Köszönöm szépen, kérlek, önöket hadd gyűjtsünk össze 3 hozzászólást a szakállás értelemben, a második és a kékinges uralható. Eltűnt a szakállás értelemben. Köszönöm szépen, én Karácsony Mihály vagyok. Azt szeretném megkérdezni, hogy a feltétel nélkül alapjövedelem az összevethető-e a feltétel nélküli szolgáltatáshoz való hozzájutással. Tehát a jövedelem az állam mindig az pénzt jelente, vagy pedig a természetbeli hozzájutás. Köszönöm szépen. És akkor még egy harmadik kérdés, vagy hozzászólás, hogyha Bence. Köszönöm. Simon Zoltán vagyok. Az van a kérdésem, hogy többször már elhangzott az, ugye, hogy milyen drága is ez a szociális ellátórendszerrel, egyáltalán ezt ki lehessen számolni, hogy ezek jogosult, hogy ezek nem jogosult. Ugye erre konkrét szám létezik, mert én erre próbáltam rákeresni, de nem sikerült megtalálnom, hogy mennyibe kerül mondjuk Magyarországon fenntartani ezt a bürokratikus rendszert. Azon kívül meg
Éjjel a szó. Jó, akkor kezdem azzal, hogy erre igyekszem válaszolni, hogy tehát, hogy azt nem lehet tudni, hogy pontosan a rászorultság előtt állt jövedelmileg célzott ellátások adminisztrációja mennyibe kerül. Szerintem nagyon-nagyon nehéz precíz becslést adni, de rendelkezésre ez az adat nem áll. Ugyanakkor emellett szerintem legalább ilyen fontos a jövedelmi célzás azon költsége, hogy a Filip által sorolt okok miatt a támogatásra jogosultak egy jelentős része ehhez nem jut hozzá valóban. Tehát ez minden rászorultság juttatásnál igaz. Persze nagyon sokat számít egyébként, hogy mondjuk a jogosultak 100%-a helyett 80%-a jut hozzá, vagy 40%-a, és ez nagyon sok részletkérdésen az adminisztrációs teher ügyfélrehárításától egészen az alkalmazottak vagy a hivatalnokok ügyfélbarát hozzáállásán vagy emberséges hozzáállásáig bezárólag sok mindenem múlik. A szolgáltatásokra akartam még csak nagyon röviden reflektálni, hogy egyébként szerintem ezek nagyjából egymás ekvivalenseinek tekinthetőek, és a szociális jogok intézményesítése, valóra váltása, illetve annak az eszmének a valóra váltása szempontjából, hogy vannak dolgok, amelyek mindenkinek, a politikai közösség minden tagjának járnak, legalább ilyen fontos volna, tehát az előbb említett pénzbeli ellátások bevezetéséhez hasonlóan fontos volna annak a biztosítása, hogy az alsó osztálybeli és különösen alsó osztálybeli roma szülők gyerekei azok ugyanolyan magas színvonalú, pontosabban legalább ugyanolyan magas színvonalú oktatásban részesedjenek, mint bárki más, bárhol is éljenek, városon, kis településen az országban, és ugyanez igaz a tisztességes egészségügyi ellátáshoz is. Ugye ezek, és egyébként hadd menjen ide a lakhatást is, ami ugye nem pont szolgáltatás abban az értelemben, de nyilvánvaló, hogy valakinek kevesebb jövedelemre van szüksége, ha mondjuk egy támogatottabb önkormányzati vagy más közösségi tulajdonú bérlakásban lakhat mondjuk havi 50 000 forintért, vagy havi 35 000 forintért, mint hogyha 150 000 forintot kell ezért fizetni, noha egyébként jövedelmi szempontból pont ugyanannyira lenne szegény. Úgyhogy szerintem ezek nagyon fontos dolgok, és azért is fontosak ezek, mert egyébként ezzel kapcsolatban sokkal kisebb társadalmi ellenállás van. Tehát hogy miért ne járjon valakinek pénzbeli ellátás, aki nem dolgozik, az sokkal könnyebb legalábbis ebbe beleállni valakinek a nyilvánosság előtt, mint abban, hogy ne járjon minden gyereknek magas színvonalú oktatás, ne járjon minden betegnek magas színvonalú egészségügyi ellátás, vagy hogy mondjak egy lakhatási példát, hogy lehessen utcára tenni elhelyezés nélkül kirakoltatni gyermekes családokat. De persze ezt képviseli egyébként a kormány, meg az előző kormányok is ezt képviselték, de azért ezt nyilván fölvállalni nem nagyon lehet. És ez egy fontos segítség azoknak, akik sikerül nyilván fölvállalni. Sikerül, igen, de azért kerülik. Két dolgot az eddigiekhez. Az egyik ez a bizonyos feltétel nélküli szolgáltatás. Természetesen a feltétel nélküli alapjövedelem és a feltétel nélküli iskolához jutás két különböző típusa annak, hogy mi a dolga az államnak. A furcsa az, hogy a feltétel nélküli iskolához való jogot és a feltétel nélküli egészségügyi ellátáshoz való jogot tulajdonképpen Európa egészen történelmileg rendkívül rövid idő alatt fogadta el, és Amerikán kívül hát nagyon lassan növekszik az az ellenzék, amelyik a magániskola, magánegészségügyet szervesen hajlandó a rendszerbe visszailleszteni. Egyébként a neoliberalizmus nagyon dicsőségére ez egyre inkább létező alternatíva. Angliában 20 évvel ezelőtt senkinek eszébe nem jutott, hogy nem az NHS mellett valami mást is keresett, ma meg eszébe jut. Tehát igazából arról van szó, hogy ezt valami miatt elfogadta a társadalom. Most látjuk, hogy Obamának milyen rettenetesen nehéz Amerikában elfogadtatni az egészségügyi ellátásról való jó kiterjesztését csak. A másik dolog, amit szeretnék mondani,
hogy kísérletezünk, de azt hiszem már itt elhangzott, hogy a társadalmi alapjövedelem, de még akár a szociális minimum kísérleteknél is, én magam nem tartom célra vezetőnek, hogyha egyéneket választunk ki random módon, hiszen valóban itt mindig arról van szó, hogy ennek mi a hatása a társadalmi közösségre. Például ugye ideális esetben, ha valakinek noha azt mondom, hogy nem jár kötelezettséggel minden jog, de például a társadalmi alapjövedelem felveti azt a számomra nem abszurd kérdést, hogy a választás kötelezettség legyen. Ausztráliában ma is kötelezettség az országos választáson részt venni, és azt gondolom, hogy ez egy állampolgári minimál kötelezettség lehetne, hogyha egyébként. De ez már csak egy kitérő. A lényeg az, hogy rengeteg sok jó közösségépítő és családok belüli jó és rossz és problematikus alatt válunk, és ezeket csak akkor lehet mérni, hogyha közösségben történik a vezetés. Okay. Quick responses. First, yes, Susa, I didn't reply to your question about leisure. And so, of course, part of the answer is that what the basic income does, to some extent, is transform involuntary leisure into voluntary leisure, but not for the same people. What I said is that it is, in fact, a sort of efficient form and very flexible form of job sharing. That means that some people who work too much will take some voluntary leisure, and that will enable some people who are currently confined to involuntary leisure, they are excluded from the labour market, to get access to jobs. Of course, this, and it's important to, it won't be a one-to-one replacement, but it's important to see that in the background of the possibility of combining the benefit with part-time work, because quite a few people, a large number of people who are currently excluded from participation in the labour market couldn't take a full-time job immediately for psychological reasons, because of family constraints, etc. And so what the basic income does in a systematic way is encourage voluntary part-time work and as a form of redistribution. That's then related to the question of the level of the basic income and whether it should be modulated in order to take care of special needs. So I think, for the sake of, if only conceptual clarity and to avoid confusion, basic income is individual and uniform. It may only vary according to age, with the child benefit being lower than a basic income for adults, and possibly a basic pension being higher than what is given to the other adults. But of course, a basic income must be combined with top-ups, with supplements, which are given for specific reasons, for example, because of disability. And even for people with a disability, basic income does make a difference, because part of your income is given unconditionally, and part of it you only receive because you can prove you are disabled. And in fact, I have a gripping example of a person, a neighbor, who was stuck in a situation of involuntary leisure, in the sense she was a gym teacher and then had an accident, could no longer perform as a gym teacher, but as soon as she showed that she could do another job, she would lose the whole of her benefit. If you have a basic income, you have part that's unconditional. If you show you can do another job, then you keep the basic income, and then you do the other job, which you may only be able to do part-time. It may not be a lot of income, but it really gets you out of that situation. And it's a great example, because this person, in the end, hung herself. She killed herself in a garage just next to her house because of this situation. She was an extremely energetic person, but confined to that situation. And that's related to the question of whether some criterion of sufficiency, what should be compromised on. Well, I think when we are talking about the guaranteed minimum income, I understand that you are unwilling to compromise on having at least a decent level, something that enables people to survive. But the question is different.
when you talk about a real basic income, and that's also related to the Swiss situation. Because in the Swiss situation, I took part in the debate, public debate in Geneva and Zurich, and said, you are crazy. I mean, I said, if I were a Swiss citizen, I would say yes to the referendum, of course. But if I were a minister in charge of implementing it tomorrow, I would resign immediately. And why? And they said, well, you come from Belgium, you don't know how expensive life is in Switzerland. But I'm willing to agree. I mean, I know it better than me that you need 2,300 euros in order to live on your own in a city in Syria. But this is not the level of unconditional basic income you must aim at. You can have a much lower level of basic income with top-ups for special situations, and that will make a lot of difference, because even in Switzerland many people were far under their own poverty, official poverty threshold, because of the rate of take-up, because the people don't get their entitled in principle, but there are all these complications. So give a floor that is modest, it will make a difference in terms of rate of take-up, in terms of the unemployment trap, even for the people with invalidities, and then you have a number of topics. So coming back to this question, do you think that after all that would have been a better idea to put a lower level of the amount? I'm talking about the lower level of the strictly individual unconditional basic income, with top-ups that then lift people out of poverty, and that can be for a specific situation. So what sort of top-ups can you have? You can have top-ups for people living on their own in a city with little possibility of moving out. You may have top-ups for invalidity situation. Should you have top-up for pregnant women? Why not? But it's equivalent to giving a baby bonus. And in fact, as some of you will have experienced, the baby doesn't cost that much as long as it's in the mummy's belly. I mean, the mummy may need to eat a little bit more and be a bit careful for certain things, but it starts costing a lot once the baby is out there. And so you may want to give a bigger baby bonus when the baby comes or something. That's okay. More difficult is the question of the bonus of the top-up you will give to single parents if you are on your own. Because of course, the more of a top-up you give, the more you sort of keep people in a situation, you trap them in a situation of isolation, because it means that as soon as that pair up with someone, they go and live in country, they lose this benefit. But I think we have to be pragmatic about that, and certainly not in principle against that. A word about the people in poor villages and what can be done about that. Well, obviously, and so basic income amounts, however you fund it, must be a redistribution, and a guaranteed minimum income in the Bolsa Família in Brazil is a systematic redistribution from the cities to the countryside. So it means that there is more purchasing power that will go to remote places. This purchasing power will be partly used on local products, on local, creating local jobs, and enabling some people to survive there instead of flocking into cities or living a completely miserable life. But it is important, and to give as much as possible, again in a universal form, rather than just give it if people are poor, because you have the sort of situation which you have now in the overseas departments of France, Guadeloupe, Martinique, Réunion, where people receive guaranteed minimum income, but they are stuck in the poverty trap. And you have this income that goes to people only because they are poor, and they are prevented from entering the labor market, because as soon as they enter the labor market, they lose the benefit of these things. So that the more you can give in a universal form, the better. Will all this be sufficient? Of course not. And my part of the utopia for the future must be unavoidably that more people will be living in cities, and less in the countryside. That happens all over the world, which means that we need to provide better quality public spaces in cities, enabling communities to form better in cities, to be less anonymous, so that there can be informal solidarity.
also part of the utopia of the future must be lifelong learning, and learning that makes use of this fantastic resource that is provided practically free of charge, which is the internet today. I mean, the younger generations are so rich compared to ours in terms of access to information and knowledge for practically no money. But that must be mobilized in a creative and critical way, thanks to local groups of all sorts, open schools, little community groups, intergenerational family groups, whatever, university schools, of course, in a standard way, not to mobilize that and tell the people in the most remote village that there is something there that can learn to do things, take initiatives, connect up with other people, etc. And that must be part of our utopia, and it's complementary with basic income, because what basic income does is make it much easier to go back and forth between employment, training, education in broader sense, and then unpaid activities in particular, not only within the household. Finally, just a word, of course, basic income is not a substitute for quality public services. It shouldn't come at the expense of quality compulsory free education and quality healthcare package. And in some cases, of course, some for people with special needs. I think it's better, rather than giving a higher benefit to people who are blind or have mobility problems, of course it's better to invest in public infrastructure that makes it easier to be blind or to see badly or to move badly, because you have a sort of infrastructure that enables to move. So it's not a substitute, but of course you cannot just say, well, forget about people's income and just go for public services. You need to go about income, but own as a distribution of income in a way that doesn't trap people in a situation of exclusion. Van lehetőségünk szervezetben nézek még két kérdésre, kettő állban? Vagy van egy? Jó, és a hölgyek is van. Két kérdés. Havasítva vagyok, és felkészülésre szeretnék elsősorban kapcsolódni. Két dologban. A kutatásaink azt bizonyították, hogy a területi különbségek rendkívül fontosak. Tehát olyan szegény települések, ahol a lakosságnak a zöme munkanélküli, nincs munka és szegények, ezeken a településeken a garantált minimum jövedelem, tehát a szociális segélyek, ami nézteszting alapú dolgok, ezek bent tartják az embert az adott településben. Tehát míg az alapjövedelemnek az az óriási előnye, hogy viszem magammal a jövedelemet, mint csiga a házát, addig a garantált minimum jövedelemnél egyszerűen az ismertség, meg az állandó lakóhely miatti, tehát ez a juttatás alapja, ezért kénytelen vagyok ott maradni az adott településen azért, hogy legalább biztonságom legyen, hogy ezt a pici összeget megkapja. Nehezen foglalkoztatható csoportokat vizsgáltunk óriási nagy mintán Magyarországon, és egyértelműen bizonyított volt, hogy akik megpróbáltak kiszakadni ezekből a zárált településekből, ezekből a szegény településekből, és elmenni olyan településekre, ahol van munka, egy idő után egy jelentős részük visszaszivárgott, pontosan amiatt, hogy ott a fejlettebb településen, ahol nem állandóan nem voltak bejelentve, hanem bérelték a lakás, stb. Elvesztve a munkahelyüket, tulajdonképpen már semmilyen juttatásra nem voltak jogosultak, ugye ott nincs állandó lakóhely. Ez az egyik megjegyzésem. A másik megint a Zsuzsához kapcsolódik. Én országos nagy mintán megnéztem a szegények időfelhasználását, mert kíváncsi voltam arra, hogy hogyan néznek ki ma Magyarországon az időmilliómosok. És megnéztem, hogy az időmilliómosoknak milyen a szegény időmilliómosok hogyan néznek ki Magyarországon. Nagyon jól kimutatható az, hogy egy ideig tulajdonképpen a jövedelem, bizonyos jövedelem szintig a szegények halálba dolgozzák magukat. Hajnalban kelnek, nagyon későn fekszenek le, ugye már csak azért is, mert eljárnak dolgozni, nem a saját településükről, tehát napi sok órát utaznak. A nőknél is megfigyelhető, hogy ez a otthon rengeteget dolgoznak, gyerekfenntartás, lakásfenntartás, főzés, stb.
Van egy olyan jövedelem szint tulajdonképpen, amikor ez az egész elpattan. Tehát azt lehet mondani, hogy akkor már nincs remény, és ez a nőkre is, a Zsuzsa kérdezte, a nőknél is kimutatható, hogy tulajdonképpen sokkal kevesebb időt töltenek házkörüli munkával. Miért? És azt egy picit neked mondom, hogy én nagyon támogatom azt, hogy az ingyenes gyermekétkezés, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. De nagyon szépen láttam a szegény településeken a nőknek az értelmetlen létezését, amikor arra sem volt már pénzük, hogy az önbecsülésüknek megfelelően a család asztalára oda tegyék azt a levest. És vasárnap az ünnepi ebéd úgy nézett ki, hogy egy üres leves és maximum néhány kis ilyen csipetke tészta benne, vagy üres palacsinta tészta. Szóval magyarul hideg a tűzhely. Most egyet akartam mondani az igazat. Egyébként nagyon jó kimutatható adatokon, országos adatokon, hogy hol van ez a jövedelem szint. És az is elég jól meghatározható, hogy körülbelül hogyan érdemes meghatározni az alapjövedelmet. A 80-as évektől a statisztikai hivatal évente megkérdezi az emberektől a nagy mintán, hogy véleményük szerint mennyi pénzre van szükségük a nagyon szűkös, a szűkös, az átlagos, a jó és a nagyon jó életszínvonalhoz, és meg lehet mondani különböző társadalmi csoportokra, rétegekre, hogy ők mennyit tartanak szükségesnek, és ez nagyon szépen kimutatható az időben, majdnem, hogy a 80-as évektől majdnem, hogy a fogyasztói árindexet követi. Itt elő volt még egy kérdés, ezen szólás, és ott még egy jobb. Igazából annyi, hogy ugye Meszeri Bálint vetette fel, hogy akkor milyen kompromisszumot lehetne. Igen. Tehát, hogy milyen kompromisszumot lehetne kötni addig, amíg ugye bevezetésre kerülne egy ilyen alapjövedelem, és hogy akkor az univerzalitásba és a feltétel nélküliségbe vagy az összegbe kössünk kompromisszumot, hogy nem lehetne esetleg egy olyat, hogy bevezetünk egy tényleg alacsony, tehát akár 10-15 ezer forintot, ami tényleg a feltétel nélküli lenne, és ezzel párhuzamosan egy magasabb, de feltételes, tehát valami zugói modellszerű valami. És akkor, hogy ott egy ilyen tényleg alacsony, és akkor még így párhuzamosan megkerülni. Nem végeztünk olyan alapos munkát, ami egyesületünk, FMA egyesület, viszont nagyon szoros kapcsolatban állunk vidéken egész pici településekkel, különösen olyan 2-300-400 fős, és azt vettük észre, hogy nagyon sok múlik azon, hogy ki a polgármester. Mennyire kreatív, milyen fantáziadús, és csodát tudnak művelni. Úgyhogy nekünk szerencsénk van egy ilyen faluval, Magyar Egyházával, ahol csodát csinálunk. Főleg azért indulásnak nagyon komolyak a diszkrecionális jogaik. És saját döntéseit parancsoljatok. Tulajdonképpen még egy kérdés van, ami megválaszolandó, hogy az alapjövedelem segít ebben a mostani faluhoz tapasztásban. Én a fogalmam nincs. Szóval annyi mindenem múlik, annyi minden, hogy erre én ma nem tudnék válaszolni. A többi szempont, amit itt felvetődtek, azok mind olyanok, hogy miért is nincs több kutatás Magyarországon. Csak ezt a kérdést vették fel, hogy ami statisztikai hivatalban adat felgyűli, az is csak azért kelt el életre kelt, mert a magas év a külön valahogy megnézi azokat az adatokat, mérik az időmérleget, és aztán államcsoportosításba közlik, és semmit nem lehet megtudni semmiről, se jövedelem, se szak, se, mert hogy egyszerűen nincs adatközlés. Úgyhogy mindez csak arra ösztönözem, hogy azt mondanám, hogy érdemes kutatni. Köszönöm, akkor nagyon rövid a kérdése, szerintem abszolút érdemes azt a forgatókönyvet is végig gondolni, amit említettél, és egyébként a Mózer Péternek és a munkatársainak van is egy olyan garantált minimumjövedelem koncepciója, az esélyben jelent
hogyan lehetne mindannyiunknak szabadon élni. És hogy a társadalompolitika mit tehetne annak érdekében, hogy egy ilyen értelemben szabad országban élhessünk valahol. És hogy ez nekem legalábbis üdítő néha ezen gondolkodni, hogy hogyan lehetne jó, nem pedig így csak azon, hogy lehetne egy kicsivel kevésbé rossz. Perhaps just react to two points. One is the question of women versus men, which is a very hot discussion around basic income and a very controversial issue within the feminist movement. And two, I'd say something about what we can learn and not learn from experiments. And on the gender issue, first thing to say, of course, is that however you fund the basic income, whatever the level, it will always be a redistribution from men to women. And why? Because of the cumulative effect of several factors. One is that the participation in the labor market of women is currently quite a bit less than the participation of men. Two is that among the women who participate, the average wage per hour is less than for men of the same age as women. Three, the fact that on average women are younger than their own partner in the same couple and therefore less advanced in their career. And four, women own less capital than men. So if all these four things go in the same direction and mean that however you fund the basic income through consumption, capital, taxation, labor taxation, labor income taxation, it will be a redistribution from men to women. So you may conclude, well, so it's obviously good for women. No, not necessarily, because basic income is not only about redistribution income, it's about redistribution, it's a redistribution of freedom. And some people say, yes, women will get more freedom, but then they make a bad use of that freedom. And what you may say, well, that's a ridiculous objection. And no, it's a central feminist objection to basic income, because they say, plausibly, that if you give an unconditional basic income, there will be more women than men who will reduce their working time. And that is, of course, plausible for me, because they earn less on the market, earn less than their partner, so it's less of a cost for the household if the woman reduces work than if the man does so. Now, you have to be careful about extrapolating from existing experiments or existing schemes, because you have to look in a number of countries, possibly also in Hungary, certainly in my country or in France. There is in fact an implicit subsidy to a non-working woman, to a woman who stays at home, in the form of an increase in the net wage of her husband. And that is the case because you give something that the tax exemption which the woman would have benefited from if she worked is transferred to the man. It's a bit complicated, but essentially it amounts to less taxation of the man if the woman doesn't work. If it were the opposite, it would also be the case, but of course in most cases it's the woman who doesn't work if one of the two doesn't work. So you have to be careful about extrapolating, because the basic income would get rid of that measure, so there would be no household trap, because if a woman starts working, she keeps her basic income, whereas this tax advantage would be lost. Secondly, if it were the case that many more women than men would reduce their working time, would want to reduce their working time, obviously the market would react. And for all those jobs which are mainly occupied by women, well, the employers will need to improve the working conditions, or will need to increase the wage in order to keep their employees. And that means that the gender gap will be reduced. And so the gap between the pay for men and women. So if you look at it at equilibrium, at the new equilibrium of the
market. Of course, there may be all sorts of things in between and collective bargaining, but that's how the pressure of the market will work. And then ultimately, there is a question, a more philosophical question: who are we to think instead of these women what would liberate them? And if you give a woman the possibility of reducing her working time, spending less time cleaning toilets or polishing shoes, usually for other men, if she decides to do that in order to spend more time with her children, or in order to get some further training that will improve her skills later on, who are we to say that this reduction in the labour market participation of women is terrible for the sake of women's emancipation? I believe that those women are far better qualified to decide what's better for their lives in an immediate sense, just to live, survive from one day to the other, or for the longer term than any expertise, any bureaucrat, or any legislator. And so, but it is a very central issue, and I think that needs to be addressed, because it is likely that because it's a redistribution of freedom, not only of income, that there will be statistically a different rate of reaction on the part of men and women. And a brief word on experiments, including the Finnish experiment. The Finnish experiment is the most developed experiment that has ever been done in Europe on something looking like a basic income. What can we learn from it? Not very much. Not very much, frankly. Suppose that we discover that these people work less than the control group. And these are 2,000 people picked at random in a population of 150,000 people who benefited from these, who got these 570 euros per month before. These people keep receiving with conditions, 150,000 and 2,000 without conditions. Suppose we discover that the 2,000 work less on average than the other. Are we going to say the basic income is a bad idea? No, of course not. These people were given more freedom. They were very poor people, given more freedom to choose what to do with their lives. If they work on average a bit less, why not? They may train a bit more. They may have looked at their children a bit better. Why would that be worse than having been involved, pushed into jobs which they would like to do and are not doing particularly well? In terms of economic impact, anyway, it's completely minor, even if generalized for the whole of the population. If, on the contrary, we discover that the people work more, can we conclude that the basic income at that level is economically sustainable? Absolutely not. Impossible to say, because this, in the Finnish experiment, all the people who are currently working, even on low wage, don't get it. So, will anyone among the people who are currently working, will anyone reduce or interrupt the working time? Certainly that will happen. But there is no way in the experiment to find out to what extent. So it's far more crucial to know how many among the people who are currently working will reduce their working time than how many of the people who are currently not working will actually get a job. So does that mean that these experiments are useless? No, that can teach us a little bit, that can help us frame a basic income proposal in a better way, in a more intelligent way. But that can also lead to a backlash, because if one discovers that they work less, immediately the Finnish government will say, well, we shelve it forever because it was a bad idea after all, which is what happened with the negative tax experiments in the United States in the 1970s. But in the meanwhile, these experiments, or any other experiment that is being done in that direction, is fantastic for the sake of publicity around the idea. And so that's the main purpose, because as a result of the Finnish experiment, people keep talking about it far beyond Finland, and then thinking about the pros and cons of these ideas. But we must be careful, because what happened in the 1970s is that there were two main effects. One is that there was some slight but statistically significant reduction in the labour market participation of mothers, not significantly of any other group. And two, there was, in one of the experiments, the one that lasted for longest, an increase in the rate of divorce. Okay?
And so in both cases you can say, well, fantastic, this shows that some women in particular made use of their freedom to have a better life by reducing some of their working time, the double shift, and some had impossible lives. And some had impossible lives because of the mate, the bloke they were living with, and they got rid of it, right? What's bad about that? And so, nevertheless, that these two facts played in the public debate in the United States, to a lesser extent in Canada, in such a way that people said, oh, it was a bad idea. The experiments have proved scientifically that these were bad ideas. And so it's important to frame these experiments in such a way that the criterion is not saving in costs or increasing the measured rate of labor market participation or reducing the gap in labor market participation between men and women. No, it's giving more freedom to the people who have least freedom now. And that's what we need to fight for. And of course, you can have indicators for that, but they can't be these simplistic indicators which might be used by people who don't like the idea because it goes against their interests. Olyan sok minden nem is beszélni, sokat